Ha boldog vagy, igazad van. Ha nem vagy boldog, nincs igazad. Ezt Osótól olvastam. És az úgy nagyon elgondolkodtatott, mert akkor éppen csúcson voltam. Minden, sőt, túl teljesítettem mindent, amit elképzeltem valaha. És mégsem voltam boldog. Nos, akkor nézzük meg, hogy az érzelmek hogyan hatnak a külvilágra. Tehát Emoto ugyanazt a vizet, mondjam azt, hogy programozza. Ennek azt mondja, hogy szeretlek, gyönyörű vagy. Így is érzi, így is gondolja, és hangosan azt mondja a víznek. Ugyanannak a víznek a másik, Petri csészébe azt mondja, hogy utálok, hány inget kapok tőled, megöllek. És mit ad Isten? A szeretet rezgésére kialakul a hexagonális víz. Erről épp a tegnap tartottam a Kombuka napon előadást. Döbbenetes a hexagonális víz. Ez az, amit mi fel tudunk használni. Minden döglött vizet ilyenné kell átalakítsunk ahhoz, hogy működni tudjunk. Ez a víz fogja számunkra biztosítani azt a folyékony kristály állapotot, ami, mindjárt majd oda is eljutunk, ami biztosítja az információs mezőnknek a jó működését. Szóval a szeretetre kapunk egy gyönyörű kristályt, és ugyanez a víz egy rendezetlenséget mutat, amikor a másik érzést közvetítem vele. Olyan, mint egy hányadék? Hát úgy nagyjából. Tehát, ha pedig nem mondok semmit neki, csak ráteszem a fényképre, hozza a fényképen levő virág, a cseresznyefa virág képét. Tehát akkor itt azt mondhatnám, hogy a víznek még szeme is van, mert nem mondtam semmit, és látta a képet is. De akármilyen nyelven ráírta a víz üvegére, hogy szeretett vagy szeretlek, mindig azt a rezgést hozta, nyelvezettől függetlenül. Nem döbbenet? Na most itt akkor azt hiszem túl kell lépjünk az iskolai newtoni fizikán, meg amit eddig tanítottak, meg még mindig tanítanak, és ezt az egészet csak a kvantumfizikával, vagyis a lehetőségek fizikájával fogjuk megérteni. Ez nagyszerű dolog, a lehetőségek fizikája, mert a lehetőségek mindig adottak, és ki dönti el, hogy melyik lehetőséget választom? Hát én. Erre kell kinyíljon a szemünk, és innentől fogunk rájönni arra, hogy amikor a kezembe veszem az irányítást, onnan minden tökéletesen jól működik. Nos, ha a vízre hatott az érzelem, akkor most már azt hiszem mindenki egyetért azzal, hogy az érzelmeink mi ránk is hatással vannak, ugye? Egyetértünk vele? Na most, hogy az érzelmek hogyan tudnak biológiai programokat átírni, módosítani a mi életünkben, az dr. Rike Gerd Hamernek köszönhetjük. Ő egy fantasztikus kolléga, nem mai gyerek, ahogy mondanánk, 35-ös évjárat, de döbbenetesen vág az esze most is. A helyzet az, hogy ő az orvostudomány mellett fizikát és teológiát is hallgat, tehát az embert mondjuk nem csak az anatómiai bonzteremből ismerte. Tudta, hogy van lelke is, nem? Ez már egy jó ötlet. Szóval, egy csomó dolgot felfedez, Hammerszikét, stb. Ezek után megkapja a jogdíjat. A jogdíjakból már meg lehet élni, és akkor az olasz származású feleségével eldönti, hogy drágám, menjünk Nápolyba és gyógyítsuk ingyen a szegényeket. Még egy őrült orvos, nem? De tudja jól, hogy nem fog egy nap két ebédet tenni, egyszerűen nem fog két autóban ülni, vagy két házban lakni, nem? Szereti a munkáját, és mivel a megélhetése biztosítva van, hát úgy döntöttek, hogy akkor gyógyítják ingyen a szegényeket. Különben Nápolyban élt azelőtt egy másik orvos, akiről filmet is adtak elő valamikor. Nos, a lényeg a következő, ez 76-ban történik, és 78-ban elmennek családostól egy korzikai hajókirándulásra, a fiúk is ott van velük, és a fedélzeten az történik, hogy a fiú alszik, és feljön az olasz trónörökös, a szavolyai herceg, tök részegen. És így tűzijátékot játszik. Van a kezében egy revolver, és puf-puf-puf lövöldöz. Csak hogy két golyóval fejen lövi Gerd Hamernek a fiát, Dark. Na most, ez történik 78. augusztusában. 78. december 7-éig 19 műtéten megy át a fiú. Az apja mindent elkövet, hogy életben maradjon, és december 7-én a fiú meghal az apja karjai között. Döbbenet, ugye? Még az is döbbenet, ha a kedvenc állatom elpusztul.
Hát még amikor az egy szemfiam hal meg a kezeim közt. Tehát ez egy olyan megrázó élmény, aminek nem maradt el a biológiai válasza. Két hónapon belül Hammer doktornak gyönyörű heredaganata nőtt, amit megoperálnak ugyan, és azt mondják, hogy kevesebb, mint 1% túlélési esélyed van, kedves kolléga. Kemót, sugarat nem kap. Ekkor gondolkodik el Hammer, hogy valami kapcsolat kell legyen a heredaganata meg a fia halála között, mert magyarán szólva addig tök egészséges volt. Nem? Hát nem. Szóval a kollégák megnyugtatják, hogy az egész has tele van áttétekkel. Áttétekkel. Majd megértjük az áttéteket is. És most jön, hogy ezt ne felejtsük el, hogy pokoli kínok következnek, mert tetszik tudni, a betegségnél egy dolog kellemetlenebb, a gyógyulás. Igen. Hammer doktor visszamegy Németországba, mert ezt a kapcsolatot fel akarja fedezni, ami a fia halála és az ő heredaganata között van, tehát visszamegy onkológiai osztály, 200 daganatos beteget újra kikérdez, céltudatosan, és mit ad Isten, mindegyik betegnél volt a daganat megjelenése előtt egy megrázó élmény. Mint neki. Egy lelki trauma, nagyon súlyos, hirtelen fellépő élményről van szó, ami drámai hatású, magányosan élte át az ember, és nem tudott mit tenni. Lövése nem volt rá, hogy mit kéne tenni. Értjük? Tehát nem az a konfliktus fog bennem elindítani egy biológiai programot, hogy megyek tankolni, és 3 forinttal drágább az üzemanyag. Kit érdekel? Szóval, ezek a dolgok, ha ezek az ismérvek teljesülnek, a magányosság érzése, a tehetetlenség érzése, hogy váratlanul jött, drámai volt, konfliktus tartalmazott, na most ezek akkor elindítanak bennem mit? Egy értelmes, biológiai különprogramot. Kérem szépen, a biológia sose ellenem dolgozik, hanem mindig én értem. Csak kérdés, hogy értem vagy nem értem. Hogy mit tesz a biológiám, én értem. Ennyi a kérdés. Ha értem, akkor megértem, hogy mi az, hogy autoimmun folyamat. Ha ez tényleg létezne, már nem volna élet a Földön, ezzel egyetértünk. Nem vitatkozok azzal, hogy ott kimutatnak antitesteket, immunsejteket. Ez ott van. De ki csinálta? Hát én. Kiveszik a prostatarákos embernek a prostatáját, és még mindig ott van a tumormarker. Humormarker. Miért? Mert a félelme még mindig ott van. A félelmem fog materializálódni, megtestesülni. Bizonyos eredmény, bizonyos vegyi anyagban. Bizonyos fehérjéket fogok legyártani. Ennyi. Na most a helyzet az, hogy a lelki megrázkódtatás az agyban nyomot hagy, és ennek megfelelően, az agyi központnak megfelelően beindul a szerveken belül egy elváltozás. Még nem volt koponya CT, amikor ezt Hammer feltételezte, hogy már pedig az agyban nyomok kell legyen az egésznek. És amióta a koponya CT van, hát Hammer képes arra, hogy Norvégiából megmondja a telefon végén a páciensnek, hogy nézi az elküldött koponya CT-t, és mondja, de uram, magának a bal heréje nagyobb, mint a jobb. És az csak néz egyet. Miért? Mert a koponya CT-n a megfelelő helyen ott van a lenyomata. Ennyi. A lelki megrázkódás, tehát ha a koponyán, a koponyalappal párhuzamosan csinálok felvételeket, és kontrasztanyag nélkül, ha ilyet egyszernek kérni, akkor már rögtön tudják, na ez is Hammeri felvételt kér, mert ez azért nem jó, mert ez a legolcsóbb. Na mindegy, ha ezt az egészet kontrasztanyag, legalább nincsen kontrasztanyag túlterhelés. Csak sugárterhelésen van, és nincs bennem kontrasztanyag. Jó. Tehát ha ezt megcsináltuk, akkor vajon mit fogunk látni? Hát ez itt egy emlőtumornak a koponya CT felvétele, mert az emlő mirigyállományának a kisagyban van a reléje. Amikor megtörténik az érzelmi becsapódás, akkor mint úgy mondanám, kiütjük a biztosítékot. Na most, hogy ezt megértsük, ahhoz annyit kellene tudni. Szerintem már mindenki tudja, de felemlítem. Már a 30-as évek óta tudjuk, hogy a világegyetemben minden rezgés hullámzás. Így van? Minden mozog. Akkor is, ha látom, akkor is, ha nem látom.
Amit én a világegyetemből látok, az a valóságnak csupán a 0,5%-a. A többit nem tudom az érzékszerveimmel fogni. De mindenki tudja, hogy itt van most a Kossuth Rádió, ugye? Miért nem hallom? Mert nem az én fülem frekvenciáján rezek. Kell egy átalakító, egy rádió, ami azt az 540 MHz-et átalakítja 4-től 16 ezer hercig. És akkor fogom hallani. Ennyi. Ugyanígy vagyunk a látással. Amit a mikroszkópban látok a baktériumokról, az a baktériumoknak a létezésüknek, a valóságuknak a 25%-a. A 75%-a számomra láthatatlan, mert csak 400 és 700 nanométer hullámhosszúságú sugarak közt látok. Ami alatta vagy felette van, azt a szememmel képtelen vagyok látni. Vannak ipari kamerák, amik képesek látni, sötétben is képesek látni, nem? Az technika. Tehát csak azért akarom ezt letisztázni, ha minden rezgés, minden hullámzás, akkor a gondolataink is rezegnek, ugye? Az érzelmeink is rezgések. Vagyis mondjuk azt, hogy a fizikai világnak a rezgés tartománya, az legyen a rádión a hosszú hullám. Puff, megvan. Átkapcsolunk a középhullámra, ott vannak a gondolataink. Átmegyek a rövid hullámra, ott vannak az érzéseink. A gondolat és érzés között csupán annyi a nagy különbség, hogy a gondolatoknak nincs akkora energiájuk, mint az érzéseknek. Mert hölgyem, tudja, hogy 9:30 után 5 perccel mire gondolt? Tegnap? Ma. Én se tudom. Hát ki jegyzi meg? Hát a gondolatok jönnek, mennek. Több ezer gondolatom van naponta. Na de 9:30 után 5 perccel lett volna egy balesete. Hátulról beléje megy valaki, akkor tudnám, mi? Mert az egy érzelmi megrázkódtatás. Abban energia van. Na az váratlanul ér, és ha nem tudja magát túltenni rajta, akkor még tud magának csinálni egy biológiai programot. Így van? Ennyi. Tehát ez mivel energiát tartalmaz, természetesen, hogy kiüti a biztosítékot idézőjelben az agyi szinten, és mi dönti el, hogy az agyamnak melyik részén lesz valami? Hát az, amit én átéltem. Nem a történet számít. Az én megélésem számomra az egyetlen valóság. Apropó valóság. Mi az, hogy valóság? Mi az, mit nevezek valóságnak? Az, ami itt és most van. Ez az egyetlen valóság, hogy mi itt vagyunk. Meg esetleg minket néznek valahol. Ez az egyetlen valóság online. És akkor, ami van, az a valóság. Akkor, ami volt egy órával ezelőtt, az valóság? Itt van? Akkor már nincs. Akkor már nem van, volt. Egy illúzió. Már csak az illúzió világomban van, de itt és most nincs jelen. Ami egy óra múlva lesz, vagy holnap lesz, az valóság? Itt van? Az sincs itt. Az is egy illúzió. Na most a nagy lényeg, hogy a nagy okos agyam nem tud különbséget tenni a valóság, az álom és az illúzió közt. És ezért, ha még mindig azon az érzelmi megrázkódtatáson eszem magam, hogy anyósom 10 évvel ezelőtt mit mondott nekem, akkor annyi. Akkor még mindig folyik a biológiai program. De lehet, hogy nem folyik, nem történt semmi, de amikor meglátom anyósomat, már eszembe juttatja a programot az egész minden. Na, akkor eljött az idő, hogy újra bemutatkozzam. Szóval, hát ez milyen aranyos. Ő a doktor Budai László Károly. Neki vannak félelmei, hogy holnap vajon mit eszik, és hogy miből fizeti be a sárga csekkeket. És tele van olyan biológiai programokkal, amit mindent a félelem irányít, értjük? Ez a biológiai lényem. Én meg az isteni karesz vagyok. És ezt azért mondom, hogy a továbbiakban megértsük, hogy ami történik, az vele történik. És hogyan tudom én átvenni tőle az irányítást? Mindjárt elmondom, hogy hogy lehet bármilyen betegségből meggyógyulni. Mehetünk tovább. Szóval ott tartottunk, hogy a konfliktus aktív fázisban, amikor még megrázó élményem van, lesz egy sötétebb folt a koponyacépén. Amikor viszont már megoldottam a konfliktusomat, nyilván egy világosabb folt fog megjelenni ott.
Az a helyzet, hogy bármilyen folyamat a biológiában vizes közegben megy végbe. Amikor sok a víz, akkor ez van. Amikor kinyomom a vizet, akkor meg... Ez nem agytumor. Amúgy az idegsejtek nem szaporodnak. Ezt mindenki tudja. Amúgy az agy állományban nincs vér. Vér, agy, gát van, vagy nem? Vagy nem? A koponyában vannak kerek, de az agy állományban nincsenek kerek. Nagyon is meg van határozva, hogy mi mehet át, és mi nem megy át a vér, agy, gáton. Utána lehet nézni, Szegedi Egyetem is vizsgálja a dolgokat. Na, a lényeg az, hogy azért úgynevezett agytumor, mert képzeljük el, amikor 16-ot látunk ilyet az agyban. Hát nyilván, hogy klinikai tünetei lesznek. Hát agynyomás fokozódás, fejfájás, hányinger, bizonytalanság, nyilván ezen segíteni kell. De nem kell benyúlni fagyiskanállal és kiszedni valamit, mert amúgy ez egy virtuális kép, tetszik tudni, ezt egy számítógép állította elő. Igen, ezt egy számítógép állítja elő, és konkrét történetem van, amikor a győri beteg elmegy a háziorvoshoz, hogy nagyon fáj a térde meg a feje. Innen lehet tudni, hogy már gyógyulási szakaszban van, mert a térde akkor fáj, mikor gyógyul, a feje szintén akkor fáj, mikor gyógyul, tehát a háziorvos elküldte reumatológushoz meg neurológushoz. Neurológus elküldte koponyacétére, meglátták a fejében ezt, és már küldték is műtétre, mert hogy agydaganata van. Györgyben azt mondták, hogy igen, mély a tumor, átküldték Budapestre, Budapesten belenyúltak, nem találtak semmit. Visszavarták, és a beteg a lábán hagyta el a kórházat. Csak hogy visszament Győrbe. És ott a protokollnak megfelelően megkapta a kemót, a sugarat, és lábbal előre dobozban hagyta el a... Igen, ez egy barátunknak az édesapja. Csikung táborban voltunk, míg ez történt. Már nem tudtunk rajta segíteni. Ennyi. Csak azért mondom el, hogy nem kéne megijedni, mert mindig a kérdés az, hogy értem vagy nem értem. Na most a kérdésünk az, hogy mi történik velünk bent, ugye Hammer feltesz a kérdést, mi zajlik le bennem, megtörtént az élmény, lett egy eredmény. Lélek agy szerv szintjén. Na most a szervi szinten az történik, hogy amikor megtörténik a fiáról, Darkról, elnevezte, hogy Dark Hammer szindróma, azt a pillanatot, amikor az érzelmi becsapódás megtörténik. Mondjam azt, amikor becsap az istennyilag. Na, akkor kiakad a lemezjátszón a tű. És hogy ezt megértsük, hát ugye tudnunk kell, hogy az idegrendszerünknek két része van. Az a bizonyos tudatos részünk, amivel kommunikálunk, ami veszi a külvilágból az infót, minden érzékszervemen, amivel, tehát amiben élek, amiről tudok, ezt hívjuk szomatikus idegrendszernek. Ami a belső szerveim működését szabályozza, régen autonóm idegrendszernek nevezték, de hát az autonómiát a biológiából is kiűzték, tehát vegetatív idegrendszer lett, és ennek a vegetatív idegrendszernek van két vége, egy ingerlő meg egy gátló vége. Ugye a szekeret is úgy hagyják, hogy van egy ostor és van egy gyeplő, van egy gázpedálom, van egy fékpedálom, tehát az irányításhoz két pont kell. Biokibernetikából írtam államvizsga dolgozatot az egyetemen, ez egy fakultatív tantárgy volt, és ott megtanultam, hogy mi az, hogy kutatás. És ha valami ketyerét mutatnak nekem, akkor rögtön az lényegre tapintok, hogy mi a működési elve. Mi megy be, mit vizsgálunk, és milyen messze menő következtetéseket vonunk le belőle. Na, zárója bezárva, csak azért, hogy megértsük, amikor ez az egész... Egyensúlyban van, nappal a szimpatikus, este, éjjel a paraszimpatikus idegrendszer túlsúlya van, de ez így normális. Minden hullámzik. A szervezetünkben is minden hullámzik. Amikor beáll az állandóság, azt úgy hívják, hogy halál. Igen. Úgyhogy ne izgaljunk, hogy felment a cukrom, lement a cukrom, felment a vérnyomásom. Van két paraméter, közben egy kicsit mehet alá fölé, érdekes módon a paramétereket, a küszöböket mind viszik lejjebb. Ja, gyógyszervizsgáló is voltam. Szóval értik a dolgot, ugye? Már nem az a normális vércukor érték, ami volt akkor, amikor én az egyetemet végeztem. Már sokkal lennebb van. Már nem az a normális vérnyomás érték, amit tanultunk. Már sokkal lennebb van. A történelem mind tanáról megtanított. Azt mondja, mindig tedd fel a kérdést. Kinek az érdeke? És ha megvan a válasz, akkor... Szóval ott tartunk, hogy
Minden működik rendben, megtörténik a becsapódás, és akkor mi lesz? Hát stresszes állapotba kerülök. Hát nem tudok aludni. Ugye? Úgy ébren alszom. Nincs étvágyam, nem eszek. Pörög a szívem, fönt van a vérnyomásom. És hideg kezem, lábam. Hát bárki, aki valami elment vizsgázni, vagy volt egy megrázó élménye, ezt mind túlélte. Amikor jön a megoldási szakasz, akkor lelkileg megnyugszom, és helyre teszem mindazt, amit itt felborítottam. Na, akkor vajon az én drága majmom mit tud csinálni? Nincs neki bankkártyája, nincs neki semmi. Csak önmagából tud valamit tenni. Mit tud tenni, ha valami kívülről éri? Hát vagy sejtet szaporít, és akkor lebontja a megoldási szakaszban, vagy sejtet bont le először, és azt visszaépíti. Ez a laptop nem úgy működik, hogy van jel, nincs jel, nincs jel, van jel. Ő meg úgy működik, hogy van sejt, nincs sejt, nincs sejt, van sejt. Ennyi. Még van egy lehetőség, amikor nem a sejtekkel játszik, hanem a működést fogja átmenetileg leállítani. Na, ilyenkor leszek cukorbeteg. Ilyenkor húzom félre számot, és azt mondják, hogy agyvérzésem van, vagy faciálparézisem. Lehetek Parkinson-kóros is tőle. De lehet még sok minden más. Szklerózis multiplex. Egy teljesen normális folyamat. Több gyógyult szklerózis multiplexes betegünk van. Most mondják, hogy sajnos vagy hál' Istennek. A neurológus azt mondta, amikor bementem, hogy az gyógyíthatatlan. Mondom, neked. Tudod, hogy mitől van? Ismeretlen. Neked ismeretlen. Na, ha itt tartunk, akkor mondjam el, nem? Érdekes? Van szklerózis multiplexes? Azt ismerjük az állatvilágból, azt a programot, különben minden program, ami az állatokban bent van, az bennünk van. Tehát, amikor rengeteg megrázó élmény él rövid időn belül, mondjuk 3, akkor, és úgy élem meg, hogy hát ezt nem lehet túlélni. Hát ezt már nem bírom ki, én már ebbe beledöglök. Ennyit már nem bírok el. Hát akkor azt mondja, drága gazdám, hát akkor halottnak tettetjük magunkat. Hát mint a tyúkok a tyúkudvaron, megjelenik a helye, mint puf, oldalra dobja magát, nem? Halottnak tetteti magát? Így van. A gyíkra ránézek, lemered. Hát ez egy régi trükk, a halottnak tettetés ahhoz, hogy túléljek. Minden a túlélésről szól, bennem könyörgök. Minden a túlélésről szól. Ez az értelme mindennek, ami bennem történik, csak kérdés, hogy értem vagy nem értem a folyamatot. És a szklerózis multiplexes betegnek csak tudatosítani kellett azt, hogy hát ez a konfliktusod már rég megoldott, hát persze, a másik igen. Na jó, akkor tudod mit? Innentől légy szíves ezeket ütni. Tedd félre, és ne tedd be a lábad az orvosi rendelőbe, akárhogy érzed magad. Mert a diagnózis okozta sok, viszi őt a tolókocsiba. Mert megkérdődj, és mire számíthatok? Hát 2 év múlva, 5 év múlva tolókocsiba kerülsz, és a beteg végrehajtja a parancsot. És tolókocsiba kerül, holott nem kéne. És mikor jön a súb, amikor jön a megoldási szakasz, itt az epileptoid krízisben rángatózik, fájdalmai vannak, minden baja van, hát akkor adunk neki gyógyszert, és visszatesszük oda, nehogy befejezze a biológiai programot. Ugye milyen jó? Csak szteroidot kell itt adni, és már vissza is raktam magamat ide. Akkor már értjük, hogy miért nem gyógyul meg a PCP-s beteg. Mert szteroidot kap, és visszarakom ide. Ennyi. Nos, akkor most már tudjuk, hogy hogy zajlik le ezért a görbéért. Hát, mert doktor egy Nobel-díjat lazán megérdemelne. De tetszik tudni, van egy bűzkonfliktusom. Átvitt értelemben. Nem feltétlenül a valami büdös az orromat meg kell csapja, az is bűzkonfliktus, de bűzlik nekem, hogy ez itt most hülyeségeket mond, vagy igazat. Mit megértettem, hogy jó, tényleg, ott van a tüsszentés, epileptoid krízis, és kész. Ugyanígy zajlik le a rák, ugyanígy zajlik le a csontnak a programja, de még az orgazmus is. Csak ott nincsen beindító konfliktus. De ugyanez. Remélem mindenki megfejtette, hogy melyik szakasz hova tartozik. Szóval a helyzet az, hogy vagy sejt plusz, és utána mínusz lesz, vagy sejt mínusz, és utána sejt plusz lesz.
akkor jön a kérdés, hogy de mi dönti azt el, hogy melyik szerven fog sejt plusszal, és melyik szerven fog sejt minusszal reagálni, ugye? Na és itt jön be az, amire én azt mondtam, hogy hát ezt aztán nem tudom, miért kell így megtanulni, mert soha az életben nem fogjuk használni. Na, amiről ez volt a véleményem, az mind bejött. Na, ez az embriológia. Az embriológiából tanuljuk, hogy a 9 hónap alatt mi történik. Mindenki tudja, hogy a megtermékenyítés után elindul a sejtosztódás. Rákos, vagy nem? Hát olyan sejtszaporodás van, mint egy rákos daganatban. A 7.-8. napon ez a sejt konglomerátum, ami szedercsíra állapot, tényleg úgy néz ki, mint egy szeder, ez átrendeződik 3 sejt lemezbe, mint hogyha 3 kis tányért tennék én itt egymásra. Értjük, hogy lássuk térben. És a lényeg az, hogy mindig megvan, hogy melyik csira lemezből milyen szervem, szövetem alakul ki. És amelyik az alsó csira lemezből alakult ki, a számtól a fenekemig tartó hosszú cső, kb. 11 méter, plusz még egy kicsi a tüdőmből, a májamból, a gyomromból, a vesémből, a prostatám, stb., az mindig először sejt plusszal fog indítani, és sejt minusszal fogja befejezni. Az endoderma az endodermából keletkezett szerveimet az agytörzs vezérli. Az agytörzs a legrégibb agyi részem. Ez minden tud. Benne van az őssány és minden, ami akkor volt, nem akarok részletekbe menni, mert akkor sose fejezzük be. A lényeg az, hogy azt tudjuk, hogy ami az alsó csiralemezből származik, az mindezt csinálja. Most akkor, ami a felsőből van, az a labhámot irányítja, de a labhám nem csak az, ami kívül borít engem. Itt felül, az a labhám. 70 kilós embernek olyan 1,64 négyzetméter. A legnagyobb érzékszervű. Na most van labhámunk belül is, a nyelőcsőben is, a felső kétharmadban, a gyomor kis görbületén, a patkóbél kezdeti szakaszán. A kivezető csövek, az epet kivezető, hasnyálmirigy kivezető, tej kivezető csövek, ezek mind labhámból vannak, és nagyon normális, értelmes dolog, mert a konfliktus aktív fázisban, ha pusztul, ha leépítem, akkor a csöveknek az átmérője lesz nagyobb, nem? És még több tejet tudok adni, még több epét tudok beönteni, még több hasnyálmirigyet tudok beönteni, mert megnöveltem a csövet. Illetve fent, ha az elkezd pusztulni, akkor az azért van, mert elválasztási konfliktuson van. Tehát ide az elválasztási és birtok konfliktusok tartoznak, az ektodermális lemez szerveihez, szöveteihez, az alsó csira lemezhez pedig vajon mi? Mint a hal a vízbe. Falat konfliktus. Amit falatként élek meg, nem kaptam meg. Hát nagyon... Mondom, átvitt értelemben történt dolgok is erről szólnak. Egy elsős vagy másodikos gyereket, azt hiszem Baláskának hívták, a nagyanyja hoz be hétfőn a rendelőbe. Kérdem, hogy mi a baja? Gennyes a vandulája. Jó. Falat konfliktus, kérdem. Mit kapott meg a gyermek a hétvégén, amire nagyon vágyott? Azt mondják, semmit, megvan mindene. Mondom, nem jó a kérdés. Mi történt a gyerekkel a hétvégén? Találkozott az anyjával. Ja, hát nem a szétváltak a szülők? Igen. És milyen gyakran találkozik vele? 2 hetente. Tehát mi volt a konfliktus? 2 hétig a gyerek azon volt, hogy mikor kapom már meg végre az anyámat. Amikor meg addig növesztette, hogy a falatot elkapja, a mandulát. Nem teszünk különbséget. Hoppá, majomszín. És amikor megtörtént a találkozás, akkor le kell bontani, mert a biológiám nagyon fukar. Egy sejtet nem tart el feleslegesen. Nem ám. Csak pont annyit, amennyire szüksége van. Mindig csak annyit. Na most a lebontásba, itt, vajon kik jönnek segítségül? Hát az én drága baktériumaim, az én drága gombáim, az én drága vírusaim. Ezek fognak engem itt megoldani. Azért lesz gyulladás, mert valamit visszaépítek, vagy valamit lebontok. Lázam lesz, fájdalmaim lesznek, és természetesen futok az orvosi rendelőbe. Nem? Így szokott lenni.
Aztán az epileptoid krízis az, ami a legveszélyesebb a gyógyulásban, mert itt újraélem a konfliktust, hajnali 3-kor felébredek, hogy mi történt, és aztán a következő rész, a hegesedési fázisban elkezdek már pisilni, mint szökőkút. Na, amikor ide jutottunk, akkor már minden rendben van. Csak a kérdés az, hogy hány ilyen programot futtatok egyszerre? Mennyi minden az, amit én úgy éltem meg, hogy? Tehát ez itt a nagy kérdés. Van-e egy kérdés ezzel kapcsolatosan? Mondjanak egy példát. Illetve milyen daganatról, vagy milyen betegségről beszéljek? Ismerőség körülben nekem már ismerősenek meddőségi problémákat. Meddőségi problémák. Tehát hormon a kezelés. Igen. Ezt is lehet gyógyítani. Hát meg kell beszélni a hölgyel, hogy mi történt vele. Jobbkezes vagy balkezes, itt kezdődik. Mikor jött meg az első menzesze? És milyen konfliktust élt át? Most már tudhatjuk, hogy ha a veszteség konfliktust, amit Hammer doktor is átélt, kétféleképpen élhetem át. Vagy csak veszteségként, és akkor azonnal elindítok egy sejtszaporodást, miért? Hogy pótoljam a veszteséget. Hát világos. De ha én leírtam magamat azzal kapcsolatosan, hogy én már semmit sem érek, mert meghalt a fiam, vagy a lányom, akkor a petefészkeimet egyszer le fogom bontani, az önleértékelés az mindig először bontást fog bennem elindítani, és amikor megoldottam ezt a dolgot, akkor viszont olyan nő lesz abból a nőből, hogy ihaj. Akkor ragadnak rá a fiúk, mint a legyek a mézes madzagra, mert teli van ösztrogénnel, még többet termel. Na most, amíg konfliktusaktív fázisban van, addig nincs beteérés. Addig nem tud gyereket fogantatni. Amikor viszont már megoldotta a dolgot, és bőven, akkor ikreket tud, kétpetélyű ikreket tud csinálni. Értjük? Ez az egyik lényege a meddőségnek. Van más oldal is, de ezt meg kell vele beszélni. Tehát mindenkinek ott van az életében a történet, ami leállította, elindította, akadályozta, átírta, stb. Nem, az ott veszteségkonfliktus. Tehát amikor az ivarmirigyek atrofizálódnak, az veszteség. Mindig élőlénnyel kapcsolatos veszteségről van szó. A nagymamának is lehet ilyen problémája, mert hogy elvesztette az unokáját. És amikor ezen túlteszi magát, mit ad Isten, megjön a menzesze. Nem hallottak ilyenről? Öregasszonynak menzesze lett? Igen. Világos? Vannak még érdekes működési problémák, mondjuk a terhességi diabétesz. Hát az attól van, hogy amikor eleve a cukorbetegség, az nem sejt plusz és sejt mínusz, hanem működésváltozás. Tehát az ellenszegülési konfliktus az fogja bennem elindítani, hogy leállítom az inzulin termelést. Nagyon leegyszerűsítve, csupán csak annyiról van szó, hogy nem akarom, hogy ez itt legyen, mi kell nekem ahhoz? Erő kell, hogy ellenálljak. Nem így képzeltem el. Ezt nem akarom, ezt nem tudom elhinni. Nincsenek ilyen emberek? Egyfolytában ütődnek. Nem így. Na, ezek az ellenszegülések fogják elindítani azt, hogy leállítom én az inzulin termelést, átmenetileg csak, csupán azért, hogy még több cukrom legyen ahhoz, hogy legyen erőm ellenszegülni. Logikus? Amikor meg ez a dolog megoldódik, akkor az egész rendszer helyreáll. Na, ha nem kapnám kívülről az inzulint. De hülye lesz a sejtem inzulin termelni, ha kívülről kap. Hát leállítom, ez a feedback mechanizmus. Tehát ha van inzulin, akkor nem kell termelni. Ha nincs inzulin, akkor kell termelni. Gyógyítható tehát az inzulinos cukorbeteg? Igen, gyógyítható. A terhességgel kapcsolatosan mondom, a másik dolog, ami leviszi a cukrot, mert van akinek hol felmegy, hol lemegy, az pedig egy undorfélelmi konfliktus, ami a hideg is kiráz tőle.
Amikor a kettő együtt van, akkor beállíthatatlan valakinek a cukra. Jó, mondjak egy példát. Egy 11-12 éves leánynak, Moson Magyaróvári előadáson, ha jól emlékszem, odahozta az anyja, hogy inzulinos cukorbeteg, stb. Elmondom, hogy mi a cukorbetegség lényege, és oda jön megkérdezni, de akkor mi a lányának a baja? Mondom, aranyos. Mi volt az, amivel a gyerek nem tudott kibékülni, amit nem úgy képzelt el? Ja, azt mondja, megszületett a testvére. Na mondom, és nem volt 9 hónap rá? Dehogy nem, de kislányt akart és kisfiú lett. Na kérem szépen, világos? Nem így képzeltem el, ellenszegülök, és mikor meglátom, hogy mi van a lábak közt, akkor a hideg is kiráz. Normális, hogy nem tudom beállítani a cukrát. Ennyi. Ennyi. Na most mi van terhességben? Hormonális váltás van. Az a hölgy, aki általában csak egy undorfélelmi konfliktuson van túl, mert valamire rászedték, amihez nem volt kedve. Tessenek gondolkodni rajta. Amitől úgy kirázta a hideg. Ez azzal jár, hogy mindig elkapja az éhség, és neki gyorsan-gyorsan valamit enni kell, mert meghalok, ha nem eszem. Amikor várandós lesz, megfordul a dolog, és ez a dolog átmegy terhességi diabétesbe. És felmegy a cukra. Aztán megszül, befejezi a szoptatást, elmúlik, és mikor fog megint kijönni? Nem, amikor átmegy a menopauzába, mert akkor is hormonális változás következik be, hormonálisan férfi lesz, hogy így mondjam, mert nincs ösztrogénje, és megint, hát kihozta nekem a banyakor a cukorbetegséget. Persze, és én vagyok a Mikulás. Tehát akkor mindenkinek ki kellene hozza, nem? Tehát hogyan tudok felülkelekedni az érzelmi konfliktusokon? Ez lenne a következő kérdés, nem? Így van? Hát, nem tudom, Guylain Saint-Pierre Langtóról hallottak-e, ő írta az Egészségügyi Mafia című könyvet, 25 év után kirúgták minden állásából, mert nem vonta vissza. Én magamtól léptem ki, mert már nem akartam vitatkozni az anyukákkal, akik mindenképpen oltásokat és antibiotikumokat akartak a gyerekeknek beszúratni, meg beadatni. Már az INTS-hez bejáratom volt mindig, már megint baj van veled, Budai, mondtam, akkor jó, hagyjuk abba. Tehát nem kell neki menni a falnak, nem kell széllel szembe pisilni, nem. Ki kell állni, és tudomásul kell venni, hogy majd azok, akik felébredtek és érdeklődők, azok majd megtalálnak. Amikor már szenvedtünk eleget, akkor egyszer csak elkezdünk gondolkodni másképpen. Na most Guylain az emberi tudat fejlődésével is foglalkozott, nem csak az egészségügyi mafiával, és csupán két képet mutatok be tőle. Az egyik az, hogy emlékszem, hogy ki vagyok. A képnek a bal oldalán láthatjuk, hogy az érzelmi megrázkódtatás lelki agyi szervisikon végigfut, ez a Hammeri medicina. A megfelelő csiralemezeknek ott van a reakciója, sejt plusz vagy sejt minusszal fogok reagálni, annak függvényében, hogy mi volt a konfliktusom. Na de miért van nekem konfliktusom? Mert ha nincs konfliktus, nincs betegség. Hát azért, mert egy szükségletem, egy elképzelésem nem teljesült. Hát nem így képzeltem el, akkor az egy konfliktus. De miért volt nekem elképzelésem? Hát mert volt egy félelmem. Volt egy félelmem. És ehhez én gyártottam egy megoldást. A megoldás nem jött be, tehát megvan a konfliktus. És beindítottam a mókuskereket. Mert úgy mondták mindenkinek, nem, hogy jobb félni, mint megijedni? Ismerjük. Hogyne? Hát ameddig ebben a programban élünk, addig nem veszünk ki a program. Addig ő vezet engem. Nagyon jól csinálja, 40 évig ő csinálta. Úgyhogy köszönöm szépen a túlélésemet, 40 évig neki köszönhetem. Értjük? Nincs ezzel semmi probléma, de valahogy már véget kéne vetni a szenvedésnek, nem? Meg a betegségeknek, meg egyebeknek. És itt jön az, amikor fölébredek, és azt mondom, hogy talán jobb bízni, mint félni. Ha megfordítom az előző mondatot, hogy jobb félni, mint megijedni, ennek a megfordítása jobb bízni, mint félni, nem? Byron Katie-ről hallottak? A négy kérdés. A vége mi? Fordítsd meg! Fordítsd meg, és gondolkozz el, mi lennél nélküle, ha nem így gondolnád? Hát nem. Szóval, jobb bízni, mint félni? Most döntsük el, tényleg jobb? Hát nem jobban érezzük magunkat, ha valamiben bizakodunk? Hát miért, amikor elkezdünk házat építeni, nem bizakodunk? Amikor párkapcsolat
alakul ki, akkor nem bizalommal megyünk bele, félelemmel megyünk bele. Na most azt úgy hívják, hogy szeretet, nem? Mi az, hogy szeretet? Ha már itt tartunk. Nagyon lényeges. A feltételek és előítéletek nélküli elfogadás. Feltételek és előítéletek nélküli elfogadás. Az az igazi szeretet. Amíg azt mondom, hogy szeretlek, drágám, mert. Szeretlek, drágám, de. Az feltétel nélküli? Persze. Hogy? Szóval, amikor a szeretet rezgésében zizegek, akkor kívül kerülök a biológiai programokon. Kívül kerülök a konfliktusokon, és végtelenül egészséges leszek. Na, mit ad Isten? Csak egy konfliktust kell megoldanom, ami magam és önmagam közt van. És én kosarat adtam Hufnáger Pistinek. Persze, mert azért mentél Gézához, mert úgy gondoltad, hogy több túlélő programot biztosít számodra Paula, mint nem. De a lelked a Hufnáger Pistihez vitt volna. De hát az lehet, hogy nem volt elég gazdag. Világos? Hát azért beszéltem Hufnáger Pistiről meg Pauláról, hogy mindenki értse. Szóval, amikor nem a bizalom és nem a szeretet rezgése az, ami engem, az egész testemet átrezegteti, hanem a félelem, akkor újra és újra bent vagyok a mókuskerékbe. Ezt értsük meg. Na most ez a piramis, ez ismerős meg, hogy új világrend? Igen. Ismerős, nagyszerű. Bemutattam az eredetiét. Ez ismerős? Igen. Egy dollár, itt van a kezemben. Itt van rajta. Itt van rajta, ez a piramis. Tessenek megnézni. Novus Ordo Seculorum. Vajon véletlen? Nem. Nem. Tudják, miről szól, ugye? Amíg az ember az isteni egységben él, addig semmi baja nincs, de kétségbe estünk. Vegyük észre, kétségbe estünk. És ez tartja fent bennünk a félelem. Amikor megint a szeretet fog átrezegni, akkor újra megteremtjük az isteni egységet. Vagy nem hallottak róla, hogy Isten gyermekei vagyunk? Vajon ez mit jelent? Mai nyelvre lefordítva, az univerzum holografikus kivetülései vagyunk. Ugyanúgy teremtek, mint Isten. Pontosan. Azt is elmondom tanfolyamon, hogy hogy kell teremteni. Hogy kell úgy csinálni, hogy az történjen, amit szeretnék. Az előző kép a személyemről szólt, ez ennek társadalmi jelentősége van. Ameddig ide tartozok a fehér birkanyájba, úgy az emberiség 99%-a, senki se sértődjön meg miatta, addig ugye, hát betartom a szabályokat, befizettem az adómat, engedelmes vagyok a törvényeket, a szokásokat, a mindent betartok, miért? Mert hát különben nem kap szegény majom banánt, vagy szegény birka nem kap répát, ő Bella, hát nem aranyos, kicsi drága fehér birka. Az a helyzet, hogy a félelemben él, és hát a modern rabszolgasság arról szól, hogy elhitetik velünk, hogy szabadok vagyunk. Ez a legtökéletesebb módszer a rabszolgatartáshoz. Az áldozat megmentő bűnbak szerepéből nem tudok kimászni, ezért élek a pokolban. Áldozat megmentő és bűnbak. Amíg ezeket a szerepeket játszom, mindig a pokolba vagyok, mindig a félelem irányítja az életemet, és az egész életem egy zűrzavar háború. Akkor is háborúzok, ha önmagammal háborúzok, mert elképzeltem, hogy milyen kéne legyek, azt mondták hittanórán, hogy olyan kéne legyél, mint Pió atya. De hát én Karesz vagyok, nem Pió atya, hát ez a probléma. Szóval, ha én Pió atya akarok lenni, az sose fog összejönni, és háborúzhatok önmagammal. Önre értékelhetem magam, értjük? Mi lenne, ha elfogadnám magamat olyannak, amilyen vagyok? A fekete birka, hát ő rebella, nem? Mert ő rebell is. És hát ő a túlélésért dolgozik, szintén, mint a fehér birka, de ő reagál. Ő nem fizet adót, ő megdobálja a gyurcsány paradicsommal, engedetlen. Minden családban van egy fehér birka, aki azért se úgy csinálja, azért is fordítva csinálja, és a többi, nem? Hát
Különben meg hogy van? De hát megkapja a botokat érte szegényem. És akkor mit tud csinálni? Hát vagy behúzza fülét, farkát, mint Bella, és visszaáll a nyájba, mert azt mondja, ott legalább meleg van és biztonság. Meg lesz nyugdíj. Vagy hoz egy döntést, és itt van a lényeg. És kitart a döntés mellett, akkor megtörténik az átalakulás. És azt mondja, hogy elegem van a félelemből, elfogadom magamat feketének. Ez az én egyediségem, ez az én egyéniségem, nem érdekel. Úgy szeretem magam, ahogy vagyok. És ez nem önzőség. Ez önmagam elfogadásával kezdődik bármilyen változás. Nem a körülményekkel nem megváltozom. Nem másik párt kell vezesse az országot, vagy az uniót. Nem más főnököm kéne legyen, vagy az anyósom kéne úgy viselkedjen, ahogy én szeretném. Nem. Magamat kéne végre elfogadnom. Olyannak, amilyen vagyok. És ha magamnak megengedem, hogy ne legyek normális, hogy ne legyek tökéletes, akkor megengedem a többinek is a saját egyediségét megnyilvánulni. Nem követelem meg senkitől se, hogy más legyen, mint amilyen. Feltételek, előítéletek nélkül elfogadom őket is, épp úgy, mint magamat. Veszük észre? Nincs szeretet szabadság nélkül. Ez Dido is énekli angolul. De Petőfi is megírta, hogy szabadság, szerelem, kettő kell nekem. Nincs a kettő külön-külön, csak együtt van. Amikor ezen a rezgésen vagyok, mit ad Isten? A dolgok kezdenek úgy alakulni, ahogy én szeretném. Döbbenetes, de így van. Az életem egy öröm, egy vígjáték, mert belső béke van bennem. Ahogy Balogh Béla mondja, világomban minden rendben van. Ismerjük a tudatalatti 10 parancsolatát? Fantasztikus! Tessenek megvenni, tessenek elolvasni a könyvet, hallgatni a CD-t naponta 2-6 hónapig. Döbbenetes. Persze nekem is az volt a bajom, hogy szeretem magam. Négyszer elmondja a CD-n, hogy szeretem magam. Ezért, ezt meg ezt csinálom. És akkor rájöttem, hogy azokat én megcsinálom magamért, de eszembe nem jutott, hogy én ezért szeressem is magam. Szóval jó lesz ezt tudatosítani. Amikor megvan bennem a belső béke és rend, akkor ez fog belőlem kisugározni, nem? Mert csak azt tudom kisugározni, ami bennem van. Ha szomorúság van bennem, félelem van bennem, akkor az megy ki belőlem. Önrendelkező vagyok, jelzem. Nem a TB által előírt protokollok szerint dolgozok. És a nyugdíjt kit érdekel? Az hol van? Hát valahol majd. De ez nem valóság. Az egyetlen valóság, hogy ma mit eszem. Nem az, hogy 20 év múlva mit eszem. Majd azt is megteremtem. Ahogy ma megteremtettem, ugyanúgy megteremtem, mert csak mi kell hozzá? Én kellek hozzá csupán. Senki más. Mert ha én ott vagyok, akkor minden ott van. Akkor megtörténik. Nélkülem nem történik meg az, ami megtörténtem. Vagy nem így volt? Megtörtént valami nélkületek, anélkül, hogy ott lettettek volna, és rólatok szól? Érdekes, ugye? Tehát az életem egy állandó tevékenység, és szuverén paripaként röhögök az egészen. Mindenből hülyeséget csinálok. Tényleg? Ennek a lényege a következő. Ha meghoztam a döntést és kitartok mellette, elárulom, hogy a majomban ott van a félelem. Ó, utolsó héten mentem a rendelőbe, és éreztem, hogy a gyomrom összeszűkül, a torkom elszorul. És mondom, mi van veled, Budai? És hát a főnök hol ül? Jobb oldalt hátul az autóban. Természetes ott a helyen. És hátra nézek, megláttam, és elkezdtem röhögni. Hát mondom, te drága, te lehet, hogy éhendőbb lesz, de én nem. És röhögve mentem be, és minden tünetem azon nyomban elmúlt. Értsük meg, ahogy ezt tudatosítom, elmúlik az éhségérzetem. Tudomásul veszi, inkább nem éhes. Döbbenetes. Szóval amikor a kezembe veszem az irányítást, akkor el tudok oda jutni, hogy végig sétálok a parás szőnyegen, és nem ég meg a talpam. Többször megcsináltam. Helyes, akkor nem vagyok egyedül. És mit győztem le? A félelmemet. A félelmemet. Össze kellett volna igen a lábam, nem? És nem. Ráütöttem az ujjamra a kalapáccsal, és abban a pillanatban rátettem a kalapácsot, és beszélgettem az ujjammal. Mindenki azt hitte, hülye vagyok.
Mondtam neki, hogy örülök, hogy visszahoztál a pillanatban, mert szét voltam szorva, és azért nem... De mondom, bocsáss meg, és oda tettem a kalapácsot, lásd, még egyszer nem ütök rád, nyugodj meg. 2 perc múlva nem fájt, nem lüktetett. Ennyi. A vérzést is el lehet ugyanígy állítani. Tudják, mekkora hatalmunk van? Döbbenet. Nos, ha jól értem, akkor a félelmünkben eszünk? Hát a programban ott van, az, amit megeszünk, azt tetszik tudni, mennyire elég? Úgy őszintén? 20 percre. 20 percre. És ezért güzülünk 8-10-12 órát. Különben az, amikor vannak fényevők, az nem hókusz-pókusz. A probléma az, ha valaki ezt nem tudja megvalósítani, és éhen hal. Olyanról is tudok. Eltemették már. A barátai tettek egy villanyégőt a sírjára, hogy esetleg, hogyha lesz elég energiája, kigyúl az égre. Ezek nagybányaiak. Van humoruk. Szóval értsük meg, hogy amikor frekvenciát váltok, mert csupán ez a halál, nem? Akkor annyi történik, hogy szétválik. Tehát ami az anyaghoz tartozik, visszamegy az anyaghoz. Ő porból és hamuból van, tehát visszatér az anyaghoz. De én nem ő vagyok, én az a sofőr vagyok, aki benne ülök és vezetem. És fantasztikus karosszériám van. Hét éven teljű kaszkinban. Van ilyen autója valakinek? Nincs. Képzeljük el, és ha nem tökéletes az átírás, vajon ki tehet róla? Nem adtam neki megfelelő üzemanyagot, és nem voltam jó sofőrje. Nem volt idejében olajcsere, nem volt bevakszolva a karosszére, stb. Szóval igen, hát egy kicsit macerás, sokat kell vele foglalkozni, borotválni, mosdatni, meg különben meg büdös, szóval vannak vele dolgok, de az az igazi, képzeljük el, hogy még a szemét is meg tudja javítani. Elindítottam a programot. Hát 44 éve viselek szemüveget, és rá kellett jöjjek, hogy ott is átvertek. Nem úgy láttunk, ahogyan tanították. Nem. 1901-ben már Bates szemorvos amerikai megmondta, hogy hogyan láttunk. Megfigyelt, hogy az indiánok mit csinálnak, hogy ne kell szemüveget viselnek, hogy tudják lelőni a vadat. És szemtornával rendbe lehet hozni a szemészeti betegségeket, kérem. Szemtornával. Már javítottam 4 dioptriát a szememen. Úgyhogy ez is a tanfolyam része, hogy megmutattam, hogy mit kell csinálni a szemünkkel. Szóval döbbenetes, amikor az ember végre rájön, hogy hogy működik. A tatai tanfolyamon volt egy idősebb kolléganő Sopronból, és azt mondja, te Karesz, végre értem a medicinát. 35 év után. Azért az nem rossz. Végre értem. Mondtam neki, minden értelmes benne. Csak épp az embriológiával kell összekötni, hogy tudjad, hogy mikor van sejtfusz, mikor van sejtminusz, és innentől, és tudni, hogy milyen konfliktus az, ami beindítja. Ennyi. De mondom, ezt nem kell tudni a közönségnek. A megoldás a lényeg, hogy nyúlsak el oda, hogy ne is legyen biológiai programom, nem? Ez volna a megoldás. Na, erről egy egész napig beszélünk. Szóval, ha fekete birka meghozta a döntést, akkor szuverén paripa, táltos paripa lesz. De ha visszatér a fehér birkák közé, hát akkor ez vár rá. Így van. Aki egész életében mások után megy, nem lát más, csak seggeket. Hát ez van. Így van. Vagy nem így van? Még a ráadom, mert aki nem lép egyszerre, nem kap rétes testet. Nem megmondták? Döbbenetes, döbbenetes. Hát kinyörgök. Lehet választani. A választás szabadságáról olvastak? Van egy ilyen könyv. A választás szabadsága. Csákonnak a könyve internetről letölthető, megnézhető. Rövid, tömör, minden megérthető belőle. Na, szóval akkor menjünk tovább, hogy most már hogy tudnánk a kibillent működésünket helyreállítani. Na azon túl, hogy a tudatosságomat tágítva, és a többi, van biza a 21. századnak más módszere is. Van segítségünk. Ugye azt mondtam, hogy minden rezgés hullámzás. Innen indultunk, és ide jövünk vissza mindig. Minden zizeg. Én is. Na most, amikor azt hallottuk, hogy asztrális test, az érzelmeink, ugye annak is rezgési tartománya van. Mi lenne, ha ezt be tudnánk mérni műszerekkel?
Hiszen miről van szó? Ennek a laptopnak van egy információs rendszere, ugye? Ha megbolondul, akkor vagy internetről, vagy egy CD-ről rakok rá egy programot. A CD ugyanúgy jön ki, ahogy beletettem. Nem evett meg róla semmit, ugye? És mégis jól működik a gép. Mi történt? Az információt írtuk át. Amikor házat építek, akkor először csinálok egy tervet, nem? És megépül annak alapján a ház. De ha a tervet elbeltáztam, akkor a ház is úgy fog kinézni. Mit kell csinálni? Át kell írni a tervet. Tehát ha a tervet tudom programozni, átírni, akkor az a fizikai szinten is megjelenik, mert a magasabb rezgések azok, amik hatnak az alacsonyabb rezgésekre. Hoppá! Most ismét orvosról lesz szó, Peter Fraser, ausztrál orvos, ő is egy ilyen mindent kutató, mindent tudó valaki volt. Nem csak az akadémikus orvoslást űzte, hanem akupunktúrát, ajurvédát és egyebeket honosította meg Melbourne-ben a kínai tanszéket, tehát a kínai gyógymódokkal, hagyományos kínai gyógymódokkal, azt is tanulta. Szóval a lényeg az, hogy megbetegszik, krónikus fáradtság szindróma, nézzék meg interneten, rossz indulatú, ismeretlen, halálos és a többi, és rájött, hogy az eddigi tudásával ő ezt nem tudja megoldani, tehát még valamit tudni kéne. És akkor kezdett el foglalkozni kvantumfizikával, kvantumbiológiával. The Living Matrix, az élő matrix, ezt írjuk be a keresőbe, az élő matrix, feljönnek a lehetőségek, és válasszuk ki belőle azt, ami arról szól, hogy teljes film magyar szinkronnal. Ezt 2009-ben hozták be, a SOTE elméleti tömbjében vetítették. Voltunk 400-an, 200 orvos, 200 természetgyógyász, és így maradtunk. Döbbenetes. Olyan megoldásokat kaptunk, hogy az valami fantasztikus. Tehát a helyzet az, hogy rövidre fogjam, Peter Fraser kollégánk elgondolkodik ezen, hogy van tehát egy információs mezőnk, megalkotja az infócseppeket, az információt kijavító cseppeket, korrektorokat, szedje a cseppeket és meggyógyul. Na, ennyi. De hát a baj nem jár egyedül, azért a nagy matrix, mármint nem a film, hanem az univerzum, azért az gondoskodik róla, hogyha valami beindult, az működjön. Harry Massey Oxfordon egyetemre jár, informatikus, és miben betegszik meg? Ő is krónikus fáradtság szindrómában, és mivel a gazdag szülők egyetlen gyereke, hát egy évig a világ minden gyógyítójához elviszik a szülők. Hát a végén elérkeznek a világ végére, mert azért Melbourne-be, ha eljutottunk, onnan visszafele jövünk már, akkor, tehát ha onnan tovább megyünk, már visszafele jövünk. És betolják ezt a fiatal embert oda, hogy itt van, csináljon vele, amit akar, ők most már felfáradtak, egy hétre elmennek pihenni. Peter Fraser adja a cseppeket ennek a fiatal embernek, és 3 nap múlva ki kell. 3 nap múlva kelj föl és járj. A szülők teljesen ledöbbentek, ő is, és azután egy fantasztikus, tehát munkakapcsolat alakul ki közöttük, és Harry Massey lesz az, aki azt a tudást, amit Peter Fraser megalkotott, azt számítógépre átviszi. És ennek köszönhetjük azt, hogy tudunk olyan dolgokat nézni, ami eddig számunkra hihetetlen volt. Na most arra kérek mindenkit, hogy amit kémia órán tanultak, azt felejtsék el. Sikerült? Jó. Most amit fizika órán tanultak, azt is felejtsük el. Jó? Rendben. Most már közelítünk a valósághoz, itt vagyunk ezzel a két képpel. Mondtam, minden rezeg és hullámzik. Na most, vannak álló és vannak terjedő hullámok, azt tudja mindenki. Az álló hullámok azok pulzálnak, ugye? Pulzálnak. Elárulom, aki látta a Greg Bradent, az már tudja, hogyha így pulzál, az a szeretet. Ha meg így pulzál, az a félelem. Nem, mikor félek, akkor az asztal alá bújok. Mikor szeretek, akkor meg repkedek. Hát nem. A sejtek is ezt csinálják, a DNS is ezt csinálja. Az én érzésem hatására összehúzódik. Az immunrendszerem padlón van, ha félelem van bennem. Ha tragédiát játszanak a színészek, ha komédiát játszanak, a immunrendszerük fent van. Na, ott tartunk, tehát, hogyha minden rezeg és hullámzik, azért az a
atomoknak a rezgései összeadódnak, és egy holografikus információs mezőt hoz létre. Nem kell megijedni ettől a szótól, hogy holografikus, mindjárt mutatom. És a lényeg az, mondtam, az agyunk nem tesz különbséget a valóság, az álom és az illúzió közt. Az emlékeink, a gondolataik, a kötöttség, tudatosság, kommunikáció, minden ebben a Matrixban van, kérem. Az agy képtelen lenne azokat a dolgokat megoldani, amiket a Matrix old meg. Képtelen, fizikai képtelenség. Ha megnézik az élő Matrixot, akkor ott megkapják a magyarázatot rá. Tehát ezek a dolgok itt vannak. Hát ezért van az, hogy amikor az eszméletlen beteg fölébred a kómából, egy hét után, egy hónap után, akkor el tudja mondani, barátom, hogy az asszisztensnőnek szól, hogy igen, itt ültél az ágyamon, beszéltél a párodas, a párod azt mondta neked a telefonban, hogy. És azt is tudja, hogy mit műveltek vele, a mentősök még berakták a mentőbe. Mert ő kívül volt, és látta, hogy mi történik vele. Tehát értsük meg, hogy amíg én ővele azonosítom magam, akit reggelente megborotválok, addig ő irányít engem. Amikor rájövök, hogy én valamivel azért több vagyok, mint ő, akkor onnantól kezdve más lesz a felállás. A hullámok, bár nem megyek bele, tudjuk, ha megpendítek egy húrt a gitáron, az is van, akkor annak vannak felhangjai. Így van? Ha hangolni akarok, üveghanggal hangolok. Tehát van egy hullám, akkor abban három, abban is van három, és ez az egész rendszer, ha rendben van, akkor a hozzátartozó szervben is rend van. Tehát mondtam, hogy a magasabb rezgések fognak hatni az alacsonyabb szintű rezgésekre. Ha itt összevisszaság van, hát akkor mondjuk ott is az lesz. Csak hogy legyen egy képem róla, mert különben képtelen vagyok elképzelni, mert magyarul beszélek. És képekben gondolkodok. Azért vetitek képeket hozzá. A lényeg az, hogy legyen egy képem róla, hogy néz ki ez a Matrix, hát mondjuk egy ilyen dolog. Tudni kell, hogy nem egyfajta 29 féle kollagénrost van a szervezetünkben. Ez egy szabályos spirál alakú fehérjék. Ennek köszönheti az ellenállását az írha, de ez átmegy sejtből sejtbe, és ezen jön-megy az információ. És az egésznek az alapja az a folyékony kristály állapot, amit a szerkezet, a hatszögletű víz hoz bennem létre. A folyékony kristály állapot. Ezzel foglalkozik az űrhajózás. Tehát döbbenetes dolgokról van itt szó, csak azért mondok el néhány dolgot, hogy fölkeltsem az érdeklődést, és mindenki nézze meg az élő Matrixot. Ha a holografikus mező arról szól, hogy minden egyes kicsi része megegyezik a naggyal. És mit mondtam? Isten gyermekei? Az univerzumnak vagyunk a holografikus kivetülései. És érthető már, hogy mind fent, úgy lent? Mind kint, úgy bent? Hát ezek a régi bölcsek, hogy milyen okosak voltak. De hát nekünk kellett hozzá a matériát megismerni, hogy mi is eljussunk erre a bölcsességre. Mert azt hittük, ugye azt mondták, hogy csak az anyagot figyeld. Addig figyeltük, míg rájöttünk, hogy nincs is anyag. Az is csak rezeg, nem? Döbbenetes. Szóval, amikor ezt a Matrixot megzavarja valamilyen érzelmi vagy fizikai méreg, akkor torzulni fog, és ha ezt innen kiviszem, akkor rendeződik a Matrix, és akkor minden rendben lesz. Ennyi lenne a lényege a NES terápiának. Ehhez van egy laptop, ahhoz egy érzékelő, 20 másodperc alatt 146 paramétert beolvas a gép, ellenőrzi bennem a frekvenciákat, és mit ad Isten? Hát rengeteg dolgot tudok meg magamról. Ez aztán az igazi. Úgy képzeljük el, hogy mintha kívülről mennénk befele, tehát megfelelő frekvenciákat nézek, mint egy rádió, befele megyek, és kezdjük mondjuk a hosszú hullámmal, az a polaritás. A polaritás az azért kell rendbeállítsam, hogy a Földnek a polaritásához végre beálljon az enyém is. Mert hát része vagyok, érdekes mód 73%-a a Föld felszínnek víz, az emberi testnek is 73%-a víz. Micsoda furcsa egybeesések, szóval akárhogy is tetszik, én ennek a Földnek az anyaga vagyok. Tehát be kell állítanom magamat ebbe a tengelybe. De a polaritás még sokkal
több mindent is jelent, tanfolyamon, külön évi tart erről egy előadást. A működéshez kell energia és kell információ. Mindenféle vezérlőnek itt van a kijelzése, színek skálájában lehet érzékeltetni, hogy hol mennyire fontos, kevésbé fontos, alig fontos a dolog. És a lényeg, ez is sok panelből áll, ide akarok eljönni az érzelmekhez. Azokat a képeket, amiket a Hammer-féle medicinában megtalálunk, a könyvben vagy a táblázaton, azokat itt is megtaláljuk, nem küldöm a beteget koponya CT-re 18 000 forintért, ráteszi a kezét, és 20 másodperc alatt megtudok róla mindent. Azt is, amit nem mondott el, nem hazugságvizsgálásról van szó, hanem arról van szó, hogy vannak dolgok, amikre nem emlékszünk, és rá kell kérdezek, és aha, tényleg, úgy van. Illetve az agykérgi részen láthatom a konstellációkat, az együttállásokat, megérthetem, hogy akkor az asztmájában ott van például a birtokféltési és a rémületfélelmi konfliktus is. Ott van mind a kettő. Vagy azt mondja, hogy fáj a csipője, de már információs szinten nincsen semmi jele. Tehát akkor tudti fix, hogy már a gyógyulásnak a második szakaszában van, és már csak annyi kell, hogy megtanítsam, hogy hogy csillapítsa a fájdalmát gyógyszer nélkül. Olyan egyszerű. Szóval ez egy döbbenetes számomra, mert itt kapcsolódik össze a Hammeri medicina és az információs kezelés. És nem ráz, és nem 18 000 forint, ami csak egy CT, és világosan megmutatja azt, hogy milyen kapcsolatok vannak. Azt is megmutatja, hogy milyen külvilági mérgekre vagyok érzékeny, vagy vannak bennem, és mitől kéne megszabaduljak, és még nagyon-nagyon sok mindent. Csak azért vetítettem ezt elő, mert ez az egész film a kapcsolatteremtő gyógyítással kezdődik. Eric Pearl, egy amerikai kolléga, van egy könyve, kapcsolatteremtő gyógyítás, aki tudja, vegye meg, olvassa el, nagyon sokat fog belőle tanulni. Azt mutatja be, hogy a Thessalonikiben tartott előadást, és utána egy anyuka odavitte a gyerekét, hogy esetleg megnézné-e. A gyerek agyvérzéssel született, ezért a lába lólábtartásban, tehát sarka nem ér le a földre, kezei így össze, és a lépcsőn is úgy tud lemenni, hogy a fenekével lelovagol, tehát nem tud járni, nem tud fogni, egy poharat nem tud megfogni. El tudjuk képzelni ezt a gyereket? Felfektetti Erika az asztalra, és kapcsolatteremtő gyógyítás azt jelenti, hogy hozzá sem ér. Négy perc múlva a gyerek leugrik és kiszalad. Nézzék meg a filmet, ezzel kezdődik. Egyszerűen döbbenetes élmény, és hogyha a könyvet elolvassák, meg fogják tudni csinálni. Ez a címe Eric Pearl, Pearl, kapcsolatteremtő gyógyítás. Filmet mondtál. Nem, ezzel indul az élő Matrix. Az élő Matrix ezzel indul. És utána beszélnek még egyebekről. Tehát értsük meg, ha én bennem szeretet van, és azt sugárzom ki, nem csak a víz felé, hanem a gyerek felé is, vajon nem tudok vele kapcsolatot felvenni? Tetszik tudni, a gyerekekkel a legjobb foglalkozni, olyan szépen gyógyulnak. Ennek a kezelésnek köszönhetően egy genetikailag hibás kislány jött rendbe. Mondom, genetikai, akkor Bruce Liptonnak ajánlom a filmét még megnézni, aki szerepel ebben is az előzőben, aki elmondja, hogy nem vagyunk kiszolgáltatva a géneknek, csókolom. Ezt próbálják belénk verni, mert megnézik a géntérképemet, és azért nem kapom meg a munkahelyt, mert a géntérképem szerint én esetleg hajlamos vagyok a lopásra. Igen, erről szól a mai modern medicina. És Bruce Lipton, a Princetoni Egyetem sejtbiológus professzora elmagyarázza mindenki számára érthetően műanyag csövekkel megmutatja, hogy miről szól a történet. Minden rezgés, minden hullámzás, és a betegnek annyi kérdése van, hogy mit vegyek be, hogy meggyógyuljak, akkor azt mondom, menjen a háziorvosi rendelőbe, ott felírják receptre. Ha az a kérdés, hogy mit tegyek azért, hogy meggyógyuljak, akkor már van, miről beszélgessünk. Tehát, hogy megértsük, az egész kapcsolatteremtő gyógyításban most nem mennék bele, mert az egy könyv. De a lényege a szeretet rezgésének az átadása.
Kipróbáltam a rendelőbe, kíváncsi ember vagyok. És természetesen működött. Csak a beteg úgy megrémült, szegényem, mert fájdalmasan, így sántítva jött be, mert hát megélhetési tyúktól éjszaka meglátogatták, és mikor kiment, akkor leütötték. És a jegyzőkönyv, baleseti sebészet, minden jött, hogy tápénzre vegyem, így szépen fáj a lába, hoztam, már csak ennyi volt az utolsó, hogy tápénz. Jó, na akkor feküdjön ide le egy kicsit. Csukja be a szemét, hozzá se értem, és csak arra kértem, hogy legyen hálás azért, hogy leütötték. Hogy legyek hálás? Hát mondom, mert talán megtanítja ez a történet magát megbocsátani. Egy kicsit gondolkozom ezen. És rásegítettem. Úgy 2-3 perc múlva elmúlt a fájdalma, de megrémült tőle, és kirohant a rendelőből. Mondom, jöjjön vissza, tárpénzre veszek. Nem érdekli. A falunapon elmondta az asszisztensnőnek, hogy amíg ez az ember ott van, addig ő nem jön be a rendelőbe. Már nem vagyok ott, most már jöhet. Ez különben csak egy ilyen távolságtartó, mert akinek előítélete van ezzel kapcsolatosan, az ne is keresen. Tehát akkor itt már megszűrtem a társaságot. Sose volt így a hajam, csak amióta kijöttem a rendelőből. Azóta összekötöttem így. Hát miért ne? Amíg így van, aztán megunom, levágom. Na, szóval, hogy megértsük. Én döntöm el, hogy mi legyen, nem? Vegyük észre, most nem akarok megfelelni csak önmagamnak. Amíg így tetszem magamnak, így lesz. Amikor azt mondom, hogy már nem jó, akkor kipróbálom másképpen. Lehet, hogy kontyot kötök, mit tudom. Vagy két szofa. Tehát, Istenem, hát játszunk, könyörgök, játszunk, nem? Hát röhögjünk az egészen. Na most, amit még nagyon el kell mondanom ezzel kapcsolatosan. Tudja mindenki, hogy El Caminóba azért mennek az emberek, hogy találkozzanak önmagukkal. Nem? Hát ezért mennek. Valamit meg akarnak oldani, keresnek valamire választ. Ez nagyon normális dolog, nincs ezzel semmi baj. Lehet egy hónapon át 300 vagy 800 kilométer gyalogolni, sokba kerül, vagy kevésbe, mindegy. Van egy jobb ötletem. Amikor megcsináljuk a mérést, és elkezdjük szedni a cseppeket, életünk leghosszabb útját fogjuk megtenni. Életünk leghosszabb útját, azt a 30 centit, ami az agyam és szívem közt van. Azt csinálja meg a nescsepp. Ebben segít, és ez a döbbenetes. Ez a döbbenetes. És ez olyan embereknél is működött, akik nem hittek benne. Példákat majd az előadáson. Na, akkor most már eljutottunk oda, hogy attól betegszünk meg, amit gondolunk, így van? De azt mondtam, hogy attól is megbetegszünk, amit megeszünk. Hiszen tudjuk jól, hogy amit ma az élelmiszeripar számunkra felajánl, hát annak kevés köze van ahhoz, ami a címkén szerepel. Bőn mellett van a farm tojás telep. Tudják, mitől lesz bió a tojás? Hogy csak 90 tyúk ül egy négyzetméteren. Attól lesz bió. Igen. Elképesztő dolgokat művelünk az állatokkal, de ezt visszakapjuk, ugyanezt vissza is kapjuk tökéletesen. Most, ha az Élelmiszeripar RT című előadást megnézik az interneten, vagy az, hogy mindennapi kenyerünk, akkor meg fognak döbbenni. Az a helyzet, hogy a mindennapi táplálékunk magas energia tartalommal bír, de nincs benne már semmi élő. Minden döglött. Műanyag teli van, adalékanyag.hu lapon meg lehet nézni az adalékanyagok listáját. Az ebetűktől kezdve minden. Döbbenetes. Nézzék meg, mutogattam előadáson még tavaly egy zacskó kenyeret, 300 g 600 forint. Hát ez már valami. 53 összetevő volt benne. Győrben gyártották, nem mondom meg, hogy melyik gyár, mert majd számon kérik róltam, hogy rossz reklámot csinálok nekik, de az új gazdag paciens mondta, hogy doktor úr, én olyat eszek, mondom, gratulálok, megnézte, mi van rajta. Nem az a baj, hogy nem érti. Mi kell a hölgyeim a kenyérbe? Tud kenyeret sütni? Kell víz, nyilván liszt. Kovász élesztő, só. Meg egy kis burgonya, krumpli, pityókat, ki minek nevezi. Mert akkor egy hétig jó. Hát anyám mit csinált a kenyeret, azért tudom.
Ennyi. Meg az a szeretet, amivel bedagasztom. Igen, az az energia. Persze, hogy kell bele. Meg nem mindegy, hogy milyen vizet öntök bele, de ez részletkérdés. A lényeg az, hogy az a kenyér, akkor öt összetevőből tudok kenyeret csinálni. Na most, ha ennél többet találnak, és nem értik, hogy ez mi, miért kell lisztjavító, meg emulgátor, meg stabilizátor, meg plusz nem tudom milyen vitamin bele. Meg nyomokban egyebek. Szóval hihetetlen, így van. Tehát értsük meg, és az amerikaiak már, amit a gyors étkezdékbe adnak, azt egyszerűen csak szemétnek nevezik. Kész, az szemét. Tudják, hogy szemét. Így van. Akkor tehát a táplálkozást kilőttük, ugye? Az életmódbeli tényezők, a stressz, a biológiai válaszok, a betegségek, ezekről beszéltem eddig. De mint életmód tanácsadó terapeuta, mert a természetgyógyászaton belül ezt a szakot végeztem. Tehát van egy alapképzés, akkor erre utána jön egy másodképzés. Úgyhogy az én munkámhoz nagyon komoly felszerelés kell, kérem. Egy asztal meg két szék. Ennyi. Úgyhogy ez törvényileg is le van írva, hogy ennyi elegendő. Szóval meg a beteg kell ott legyen. Jelen legyen a pillanatban. Igen. Életmódbeli tényezők. Azt nagyanyám is mondta, hogy fiam, ha két végéről égeted a gyertyát, akkor hamarabb elég. Ezt mindenki tudja, ugye? Hát ennyi. És a környezeti tényezőkről, hát arról megint nagyon sokat lehetne beszélni, de ha én Buddha reinkarnációja vagyok, és itt élek 2013-ban a Föld nevű bolygón, az már elég ahhoz, hogy megbetegedjek. Értjük? Hiába meditálok egész nap, ha majdnem kimondtam, hogy milyen gazdaságos vagy akciós cuccot eszek a hipermarketből. Értjük? Osót ismerik? Megmérgezték. Amikor börtönbe tartották Amerikába, folyamatosan mérgezték. Hiába meditált. Mielőtt meghalt volna, hazengedték Indiába, hogy otthon halljon meg. Ennyi. Hát ő is egy nagy fekete birka volt. Szembe ment a rendszerrel. Hát a rendszer az ilyeneket ki. Addig kapja a botokat, még annyi. Mutattam a botokat. A helyzet az, hogy amit megeszünk, az felborítja a savbázis egyensúlyt. Itt vannak a sav képzőételek, ezek a lugosító ételek. Evett ma valaki ebből az oszlopból valamit? Igen? Helyes. Ezt azért húztam alá, hogy lássuk, hogy a teljes kiürlésű lisztből készült kenyér, az lugosít. A fehér kenyérből készült lisztből készült kenyér, az meg savasít. De hát az lenne az egyszerűbb, hogy a búzát úgy, ahogy van, összetörjük, liszté és megesszük. Na de megtudtam egy péktől, hogy miért drágább a teljes kiürlésű lisztből készült kenyér. Hát mert ugye logikám szerint, a józan paraszti ész szerint, ha egybe ledarálom, az olcsóbb, mintha külön kell szedni. Egyik részt, második részt, stb. Aztán nem úgy van, aztán. Annyi vegyszer van a búzán, hogy a héját le kell róla szedni, és el kell dobni. Az nem kerülhet be a lisztbe. És ahhoz, hogy én teljes kiürlésű liszt kenyeret csinálok, valahonnan kell szerezzek tiszta korpát. Na ez a drága. Hát, utána néztem. Aztán a megfelelő pH, azt tudjuk, hogy 7,36-7,45. Tudjuk ezt? A víznek 7-es a pH-ja, az a semleges ital. Ami 14-esig van fölfelé, azok a lugok. A legerősebb lugnak 14-es a pH-ja, a legerősebb savnak meg 1-es a pH-ja. Tehát a víz a 7-es középen a semleges ital. Én enyhén lugos kéne legyek, meg néha lugos is vagyok, de ha egy pohár Coca-Colát megiszom, akkor 32 pohár vizet kéne utána megígyak. Úgyhogy hajrá Coca-Cola! Nagyon jó! És a csokoládé napi egy. Belefér! Mert ami örömet okoz nekem, az nem fog ártani. De ha félelemmel fogok valamit megenni, akkor az ártani fog. És akkor felhívnám a figyelmet az ilyen extrém diétákra. Az extrém diétákra, hogy semmi, de semmi, ami állati olyat nem eszek. Ez nem vegetáriánus, ez már vegán. Én vegetáriánus vagyok, mert jobban érzem magamat így, de hogyha a
Székelyföldön megkínálnak a maguk által készített finom töltött káposztából, hát meg fogom enni. Úgy tejfölösen, előtt egy kis köményessel, és utána, és akkor mi van? Hát majd többet dolgozik a majom benne, hát és akkor mi van? Mert benne van a szeretete a vendéglátónak. És nem fogok kirógni a soba. Én nem vagyok dögevő. Ó, Istenem! Szóval értsük meg, amikor a felépítésben nekem szükségem van fehérjére, vajon? Hát persze, hogy kell. És akkor vonjuk meg a betegtől a fehérjét. Ne egyél állati fehérjét, mert annyi. Hát Isten ments! Tehát a várandós asszonytól nem vonják meg a táplálékot. Ha az ecetes uborkához csokoládét kíván, akkor egyed drágám, mert biztos az a jó neked. A beteg ember is érzi, hogy mi kéne neki, de azt nem szabad, mert azt kitalálták. Van egy nagyon jó cikk, a halott orvos nem hazudik. Így van, át tudom küldeni, aki tanfolyamon van, megkapja. Pontosan arról szól, hogy egy állattenyésztőnek, egy farmernek a fia állatorvosit végez, és rájön arra, hogy hiánybetegségek miatt döglenek az állatok, és az pénz, tehát tudni kell, hogy a marhának, a kecskének, a libának mit kell adni, hogy ne dögöljön. Aztán elvégzi a humán medicinát, és rájön arra, hogy az emberek is hiánybetegségekben szenvednek. Hiánybetegségben, mert amit megveszek a hipermarketben, abban nincs semmi. És egy csomó táplálkozás szakértőnek a könyvét idézi, de azok már meghaltak 42 évesen. Akkor te kinek hiszel? Neki? Vagy az öreg hegyi pásztornak, aki 90 éves, és megeszi a szalonnát, meg a... Értjük? Döntsük már el. Természetesen nem minden a táplálkozástól függ, ez része az életemnek. A kérdés az, hogy a sofőr hol van. Tehát az üzemanyag is fontos, de a sofőr is fontos. Tehát tej, a kávé, én is megiszom mind a kettőt, de nem túlzásba. Sőt, tessenek megbotránkozni, még egy cigit vagy egy pipát is elszívok hozzá. Mert tisztában vagyok vele, hogy a dohányzástól soha nem fogok tüdőrákot kapni. Soha. A patológus barátom, az orvosoknak tartott tanfolyamon, a patológus barátom visszaigazolta, igazad van, Karesz, a tüdőrákban meghaltak, 46%-a soha nem dohányzott. Akkor mitől kapok tüdőrákot? A halálfélelmi konfliktustól, kérem. Ezért ügyek el dobozra. Igen. Tehát amikor valaki bent van az onkológián, akkor valahogy vidámság vagy halálfélelem tölti el? Úgy kérdezem. Az utóbbi. És amikor közlik vele a diagnózist, hogy rák, mi megy át érzésileg benne? Rák egyenlő halál. Nem mondja ki, így érzi. És a következő kontrollon mi lesz? Tüdőrák. Egy hölgy, figyeljünk, nagyon, te elkezdett köhögni, már 6 hete köhögött, elment orvoshoz, küldte tüdőgyógyászatra, csináltak egy képet, és most jön a lényeg. Hát itt van valami, amiből bármi is lehet. Kitűnő. 3 hónap múlva végre eljutottak a vizsgálatok végére, és ott volt a tüdőrák. Igen. És miért köhögött 6 hétig, vagy 8 hétig? Hát mert megoldási fázisban volt egy birtokféltési konfliktusa. Ugyanis a férje beteg volt, és azt mondja, hogy tőle kaptam el. Persze. Ameddig beteg volt a férje, addig a majom szeretett, ugye? Hát, jó Istenem, mi lesz velem, ha ő meghal? Hát nem. Ez a birtok féltés, mert a férje az neki birtok, és ha azzal valami baj van, tehát félti. Na most megoldult a férje, nála a birtokféltési konfliktus megoldódott, és elkezdett heteken át köhögni. Ennyi. Elment orvoshoz. Csináltak egy képet, és mondtak valamit. Ezért mondom, hogy a diagnózis által kiváltott sok, az egyik legnehezebb dolog, amit a betegtől értsed már meg, hogy a biológiád több millió éve jobban tudja, hogy hogy kell túlélni, mint a professzor. Tényleg jobban tudja, bízzunk már meg benne. Hát eddig is neki köszönhetem, hogy éltem, nem? Bízzunk már meg benne. És adjuk meg a segítséget neki. Tehát nem mérgezem a sejtjeit, meg nem sugarazom.
hanem méregtelenítem esetleg. Meg adok olyan ételt neki, amit tényleg 100%-os kaja. Meg megpróbálom antioxidálni. Vagyis a szabad gyököktől megszabadítani. Nem ez a jobb megoldás? Mindjárt mutatom, hogy miért. A szabad gyökök azok az olyan oxigéntartalmú vegyületek, amelyeknek van egy szabad, le nem kötött elektronjuk, és hát ha úgy veszük, minden elektromosság, ami bennünk történik. Az ingerület vezetés is egy elektromosság, kicserélődnek az ionok, depolarizációs hullám fut végig. Hoppá! Na most a szabad elektronok teszik tönkre a természetben is a vasat, ettől rozsdázik, nem? És ezek a fehérjékhez kötődve verik szét a fehérjéket, a sejthártyát, és a többi, és a többi. Nem akarok ebbe belemászni mélyebben, mindenki hallott már a szabad gyökökről. Az algák azt a lehetőséget biztosítják számunkra, ami döbbenetes. Na most rögtön jön a válasz, tudom, nagyanyám se evett algát, mégis élt ennyit meg annyit. Igen, csak hogy nagyanyám, az én nagyanyám legalábbis, a boltból nem vitt haza más, csak petrolajmot, gyufát, sót, meg cukrot. Az összes többit ő állította elő. És mindig mondta, hogy 60 fele hazafele, meg is halt, 62 éves korában. Beprogramozta. 60 fele, hazafele. Egy másik ember attól félt, hogy az anyja is 42 éves korában halt meg, az apja is, meg a nővére is. És ahogy betöltötte a 42 évet, beindult nála a halálfélelmi konfliktus. És leesett a létráról, és mit ad Isten, nem abba halt bele, egészen másba halt bele, de belehalt. Megteremtette magának azt az élethelyzetet, hogy a programot végrehajtsa. Kérdés, mi vezérel engem, a félelem vagy a bizalom? Mind a kettőt meg tudom teremteni. Ekkora teremtő erővel bírok. Nos, az algákról annyit kell tudni, hogy ugye a régi civilizációk is tudták, hogy mi az, hogy alga. És Japánban egy döbbenetes változás állt be. Mondom az adatokat. 1963-ban, tehát 50 évvel ezelőtt Japánban összesen 153 darab 100 éves ember élt. Tavaly tetszik tudni, hányan voltak? Mondjon egy számot. Több mint 153. 300? 400? 50 ezer. 50 ezer. Döbbenetes? Na ezután milyen döbbenetes dolgokat fogok mondani az algákkal kapcsolatosan. Én 3 éve adom neki, bedobja reggel, aztán oldja meg, csinálja, hát megkapta a megfelelő paját. Ennyi. Tehát van 20 000 féle alga, de nem mindről fogunk beszélni, csak 4 féléről, és ezek nagy részt édesvízi mikroalgák. A természetgyógyászatban is tanítják, hogy sejtszintű tisztítás, táplálás és sejtszintű védelem lenne az, ami megoldaná, hogy fenntartsuk az egészségünket, nem? Na most hallottak sejtszintű tisztításról? Persze, búzafű, csirák, korpák, beöntés, májtisztítás, vesetisztítás, vértisztítás, csak győzzék csinálni ezeket a dolgokat. Megint tudok egy egyszerű megoldást. Ez sokkal egyszerűbb. Én kipróbáltam a beöntést, mert kíváncsi ember vagyok, mondtam. Hogy tudjam, ha a betegnek ajánlom, akkor mit ajánlok neki, nem? Hát, de tényleg utána, mikor a negyedszer is lehúztam a WC-t, utána úgy éreztem, hogy elrepülök. Az tényleg. Na, a sejtszintű tisztítás nem csak a vastagbél tisztítást jelenti, hanem azt jelenti, hogy kitakarítom a sejtjeimből mindazt, ami ott az ő működését gátolja. És itt jön egy döbbenet. Hát természetes, hogy magyar orvosról van szó, aki Kanadában él. Hát nem ez a normális? Ez teljesen normális. Jánosi Tamásnak hívják. És sejtszintű tisztítással és őssejt kutatással foglalkozik. És a Toxikus világban élünk című előadásában elmondja, hogy amikor megcsinálom a sejtszintű tisztítást, akkor az őssejtképzés 25%-kal fokozódik. Paf! Tudnak valami eljárást? Hogy 25%-kal fokozzam az őssejtképzést? Hát ez döbbenet, hát akkor leáll az öregedés, nem? A helyreállítási munkák mindenütt tökéletesen végbe mennek a 7 év alatt. Na most a zsírsejtjeinkben 700 féle mérgező anyag van. A köbdözsinórban is van 413. Na most ha azt mondanám én,
Japánban egy hölgynek, hogy jaj, ne egyen algát, aranyos, mert az veszélyes magára, meg a magzatára, mit mondana? Megbolondult maga, menjen vissza Európába. Hát nem. Ott kilószám eszik az algákat. Természetesen vannak makroalgák is, hát ha a kínai étterembe bemegyünk, kaphatunk algákat. Döbbenetes. Tehát sejtszintű tisztítás nélkül semmi nem fog változni. Ehetek én bármilyen, nem akarok neveket mondani, táplálékkiegészítőket, étrendkiegészítőket, de még nem raktam rendbe a sejtjeimet, nem fogom tudni használni. Ez olyan, mintha egy döglött autóba önteném a V-Power benzint. Hát ha nem működik, nem működik. A Trabantnak kell V-Power benzint. Nem. Na, ennyi. Szóval először is rendbe kéne tenni a sejteinket, sejtszinten is mindegyiket, nagy takarítást csinálni. Na most erre a Chlorella vulgaris a legtökéletesebb, én ezt nem kell megjegyezni, zöld alga. Miért? Mert nagyon zöld. Világos? Miért? Mert a klorofil tartalma négyszer nagyobb, mint a búzafűnek. Ez egy döbbenetes dátum, tudunk róla, ugye 86, Csernobil. Na, a történelem megint bizonyított. Ugye a Szovjetunióban már az űrkutatás miatt foglalkoztak az algákkal, az Egyesült Államokban is. A Szovjetunióban inkább a zöld algával foglalkoztak, és hát miután felrobbant ez a drága négyes reaktor, és egy csomó nehézfém teliszórta a környezetet, az embereket megpróbálták valahogy rendezni. És volt, aki kapott csirát, korpát, buzafüvet, jó tablettát, és volt egy szerencsés réteg, akik zöld algát kaptak. Most ezek maradtak életben, többiek mind meghaltak. Ez csak ilyen durva. Mert hogy 60-szor gyorsabban ürülnek ki a nehéz fémsók és egyebek, mintha más módszert alkalmaznék. És a magas klorofil tartalma miatt fantasztikusan lugosítanak. A bélszinten képesek a bélbolyhokat letakarítani. Ezáltal mi fog javulni? A felszívódás. A felszívódás. Persze a fehérje vitamin ásványi só forrásról van szó. Teli van fehérjével, meg mindennel, de azért emeltem ki a tisztító hatását, mert én ennél jobb sejtszintű tisztítást még nem tudok. Ha valaki tud, szóljon. Mindig elmondom, nyitott vagyok most is, bármilyen újra. De ha valami ki tudja belőlem vinni a 700 féle zsírban levő méreganyagot, egyszerűbben, mint ő, vannak 19. századi módszerek, breuskúra, meg mindenféle dolgok. Jó, drága, 90 ezer forint egy havi cucc. Szóval lehet azt csinálni. Az is működik, de én valahogy kényelmes. Ez valahogy én valahogy azt mondom, hogy ennél maradok. Na, a sejtszintű táplálásnál most már, ha működik a sejt, akkor jó lenne valami olyat adni neki, ami tényleg jó. És itt jön be a spirulina, ami a nevét a spirál alakjáról kapta. Ez is egy édesvízi mikroalga. Kékes-zöldes színe van, tehát én ezt kékalgának becézem. Az előző volt a zöld, ez a kékalga. És majd a litotamnium calcareumról is fogok beszélni, az pedig kőalgának becézem, mivel hogy nagy a kálcium tartalma. Tehát a kékalga. Mit tud ez a kékalga? Hát döbbenetes. Ami itt van, az döbbenetes, és engem ez döbbentett meg, az aminósav tartalom, mert benne van a 8 eszenciális aminósav. Tudjuk, hogy mi az? A fehérjék a fő építőköveink, oké? Okay? A fehérjék aminósavakból épülnek föl. Minden, az összes nem tudom hányféle fehérjém, mind 24 féle aminósavból épül fel. 24 puzzle-ből vagyunk összerakva. Na, de a 24-ből van 8, ami nem hiányozhat, ezért ők az eszenciális aminósavak. Azért eszenciálisok, mert ezt nem tudom előállítani egy másikból. A nem eszenciális aminósavakat Jolly Jokerekkel valahogy előállítom. Krebs ciklus, nem megyek bele. De az eszenciálisnak ott kell lenni, mert ha ott van, ott van, ha nincs ott, nincs ott. Mint az angol viccben. A helyzet az, hogy ezért az egészségügyi világszervezet jelentette ki, hogy ez egy teljes értékű táplálék. Hoppá! Nem táplálékkiegészítőről beszélek, teljes értékű táplálékról. A legtöbb alga készítmény azt mondja, hogy zöld alga, kék alga, tehát spirulina, klorella. Ez van a legtöbb helyen megkapható. Most, ha tablettába összenyomják, azért ez már nem olyan, mintha kapszulában vagy porformájában van. Csak elárulom. Itt vannak
eszenciális aminósavak felsorolva. Én ebből egyedül ezt a fenilalanint emelném ki, ami a pajzsmirigy hormony a tiroxin előállításához szükséges, de ugyanakkor érdekes módon a jó hangulatot is képes biztosítani számunkra. Ezek a vitaminok, meg ezek az ásványi anyagok, ha patikából meg szeretném venni, volt egy lelkes algafogyasztó, kiszámította, 75 ezer forintot fizetnék érte, hogy megkapjam ezeket, és az nem volna bio értékű, mert nincs asztralitása. Tehát nem mindegy, hogy C-vitamint fogyasztok, vagy aszkorbinsavat. Mi a különbség a kettő közt? Mint élő macska, meg döglött macska közt. Mind a kettő macska. Értjük? Tehát az egy iparilag előállított vegyszer, hogy így mondjam, a C-vitaminnak van asztralitása. És én ahhoz szoktam, kérem szépen, amióta élet van a Földön, hogy élő anyagokat eszem. És nem színezékeket, és nem mesterségesen előállított dolgokat. Ezért nem mindegy, hogy mit jutatok be a számon keresztül. A B14 az az acetilkolin előállításához szükséges, átmegy a véragygáton, ez nagyon lényeges. Itt láthatjuk a többi vitamint, az ásványi anyagokat, makroelemeket, mikroelemeket, minden. Nem akarom részletezni, meg lehet nézni. A zsírsavakból kiemelném a gamma-linolénsavat, GLA, és hogyha patikába kérnek valamit, ami ennyi mindent tud, és kapnak, akkor szóljanak. Akkor szóljanak. Ami nagyon fontos számomra, hogy a gyermeki növekedéshez, fejlődéshez szükséges, és a legtöbb gamma-linolénsav, kérem, az anyatejben van, és utána az algákban. Mi következik ebből? Ha nem tudok anyateljes táplálást biztosítani egy gyereknek, akkor legalább egy késhegynyi algát tegyek bele abba a műtába, hogy legyen bele élő anyag és gamma-linolénsav, és innentől tökéletesen fog a gyerek fejlődni. De miért kell nekem felnőttként a gamma-linolénsav? Jó az, ha az immunrendszerem jól működik? Az immunrendszerem, azt nem boncoljuk ki anatómia órán, tudjuk, az nem egy szerv. Az egy működés, egy képesség, hogy a külső változó tényezők ellen a belső állandóságomat fenntartom. Ezt még homeosztázisnak is nevezték régebben. Na most, ha ez a működésem rendben van, akkor nem nehezen fogok megbetegedni. Akkor jöhet a repülőmalac, H1N1, és nem fogok vele mit kezdeni. De kinéztem az ablakon, mondták, hogy világjárvány van, nem láttam semmit, becsuktam, és folytattam a munkám. Szóval a helyzet az, hogy gyulladás csökkentő. Aztán a vérnyomás, vércukor, koleszterin. Vérnyomás, vércukor, koleszterin. Népbetegségekről van itt szó, kérem. Ezekben mind segít. A feles folyadék kiürítésében, az idegrendszer jobb működésében, és antitrombótikus, tehát a vérlemezkéknek az összecsapdódását is tudja gátolni. Hoppá! Hány embert ítélnek? Egyre többet ítélnek életfogytig tartó antikoagulás kezelésre. A betegségeknek a listája egyre hosszabb, hogy kiknek kell adni, mert a legjobb biznisz életfogytig szedni valami gyógyszert, nem? Na ez az emberem, aki meghalt, mert leesett a létráról, egy kicsit túl volt antikoagulálva. Igen. Szóval a helyzet az, hogy ha egy ilyet, ha csak ennyit tudna az alga, akkor is azt mondanám, hogy egy világbajnok termékről van szó. Most a kálcium tartalma háromszor nagyobb, mint a teljes tej. Ja, apropó tej. A pasztörizálással mit csinálunk? Valami élettelenné tesszük, de valami olyan állapotban rakjuk át a tejfehérjét, ami az én majmomnak ismeretlen. Én ismerem a nyers tejet, meg ismerem a forralt tejet. A pasztörizált, a dobozos tejtől nekem is cifrafosásom van. Az nem tetszik neki. Úgyhogy nagyon sokszor, amikor a tej allergiáról beszélünk, akkor meg kéne nézni, hogy a gyerek milyen tejre allergiás. Ezt azért nem árt tisztázni. Mert ott elindul egy átalakulás, és félbe marad, nem fejeződik be, mint a tejforraláskor. De azt tudni kell Louis Pasteurről, hogy ugye abban a korban élt, amikor felfedezték a baktériumokat. És akkor azt feltételezte, hogy a baktériumok hibások a betegségért. És hát ezt az elméletét megtámogatandó
néhány nagyon ismeretlen család pénzelte, hogy ezt folytass Lajoskám, mert nagyon érdekes. Erre épül az a hipotézis, hogy a védőoltásokkal egészségesebbek leszünk. Érdekes módon a mai gyerekek betegebbek, mint mi voltunk. Nem, de bár. Szóval azt kéne elvárjuk, hogy egészségesebbek legyenek. De az egésznek a lényege, hogy a halálos ágyán beismerte, hogy nem a baktérium a fontos, hanem a millió. Márpedig mondta neki a barátja, kortársa, Antoine Béchamp, meg lehet nézni interneten, megkerestem. Béchamp megmondta neki, hogy te Lajos, nem úgy van az, mert baktérium kívül is van, meg belül is van. És éppenséggel én döntöm el, hogy beindítom őket, vagy leállítom őket. Innen indul a parancs. Szóval vannak ma olyan kórokozó baktériumok, amelyek tényleg kórokozók, de mitől lettek azzá? Mert ebben a megváltozott millióben, ebben az elektromágneses smogban egyszerűen olyan változásba mentek végbe, ami a biológiámnak már ismeretlen. Tehát én nem azt mondom, hogy soha antibiotikum, csak legyünk tisztában vele, hogy mikor igen, és mikor nem. Nem a gyógyszerek ellen beszélek, hanem a túlzott és felesleges gyógyszerfogyasztás ellen beszélek, mert vannak gyógyszerek, amelyek életfontosak. Vannak beavatkozások, amik nélkül nem lehet működni. De nem azt jelenti, hogy mindenre ráfogjuk, hogy életfolytig szedni kell valamit. Nos, a kőalgáról megint döbbenetes adatokat fogok mondani. Tetszenek tudni nekem mondani olyan szerves kálciumot, ami 96%-ban felszívódik? Nem. 96%. Valahogy azt már tudom, mert lehet kapni aranyáron olyan szerves kálciumot, amit kagylóhéjból állítanak elő. Meg tojáshéjból tovita, meg mit tudom én. Látta valaki azt, hogy a mennyit megeszi a tojáshéjat? Nem, azt ott hagyja. Csak ami benne van. A tengerbe a kagylóhéjakat miért nem eszi meg valaki? Érdekes módon. Az ember meg megeszi. Na, ha a litotamnium calcareumnak a szerves kálciumtartalma 96%-ban felszívódik, akkor ez a kálcium valamit tud. Valamit tud. Valami más formában van jelen, mint a többiben. És az pontosan az, hogy kolloidális formában van jelen. Nem döglött, élő kálciumról van szó. Élőben a magnézium, a foszfor, a D-vitamin. Csak ki kéne menni a napra. Na most megint ami a nap. Ami az egészségünket szolgálja, arról mindig beharangoznak valami veszélyest. Veszélyes a napra kimenni. Bizonyították, hogy azok az emberek, akik délebbre laknak, kevesebbszer lesznek rákosok, mint akik éjszakra laknak. Azt kell megtalálni, hogy ne annyit üljek a napon, hogy bőrrákom legyen. Annyit ne üljek rajta, de annyit üljek, hogy D-vitamin, D-vitamin, D-vitamin. Igen, szükséges a D-vitamin, mert D-vitamin hiányban szenvedünk, de ebben benne van, csak ki kell menni a napra, és mit ad Isten, meggyógyul a csontritkulás. Ez pedig bizonyított tény. A pozsonyi kollégánk, akikkel tartottunk így megbeszélést, alga fogyasztóként, hogy kinek milyen tapasztalata van, orvosok, ő hozta az esetbemutatást, de számtalan betegemnek a csontritkulása csak azzal megoldódott, hogy algákat evett. Miért van csontritkulása a hölgyeknek a változókor után? Miért nem előtte? És miért nincs mindenkinek, miért csak egyeseknek? Mert nem a változókor hozza ki a csontritkulást, hanem az a súlyos önleértékelési konfliktus, amit a nő megél a változókorral. Aki ezt az egészet lazán veszi, annak nem lesz csontritkulása. De amikor teljes mértékben leírom magam, önleértékelés azt jelenti, hogy önpusztítás, akkor a csontjaimat bontom le. És mi a baja? Hát, mert már nincs menzesze. Hát könyörgök, amíg volt, addig az volt a baj. Most végre nem kell tampont használni. Mi itt a probléma? Mert most végre élhetné az életét, és akkor most az a baj, hogy nem hazam, hihetetlen. Soha nem tudunk annak örülni, ami van, hanem illúzió világban, ami volt. Értjük?
És akkor csinálunk magunknak súlyos leértékelési konfliktust. Na de az a 30 éves hölgy, aki naponta a 2 liter Coca-Colát megitta, vajon lett neki csontritkulása? Hát de még milyen? Szóval értsük meg, hogy ha megfelelő tápanyagot biztosítom a szervezetemnek, akkor jól fog működni. Na ez a Márai Géza tanár úrtól, a Gödöllői Agrártudomány Egyetem professzorától van ez az adat, mert hát van valami közünk a biodinamikus egyesülethez is. A kálcium mennyiség ilyen döbbenetes mértékben csökkent. 42-ben 266 a répa. 35 év múlva már csak a fele. 2005-ben meg 8. Kérem szépen, megevett ma valaki 17 kg répát? Hát, hogy legalább a 67-es kálcium tartalmat. Vagy mondjuk csak 8 kg répát és 4 kg krumplit. Szóval ezek tényleg döbbenetes adatok, és hogyha ezt nem akarom tudomásul, lehet, nem probléma, de akkor ne csodálkozok rajta, ha csontritkulásom lesz. Mert a kálciumot a csontokból bizony ki fogja szedni a szervezet. Arra, amire szüksége van. Kész, az a kálciumraktár. Hál' Istennek én nekem gyerekkoromban anyám a tyúkot a piacról vette, a tej a tehénből jött, és hadd ne mondjam. Odafigyelt, mert azt mondta, fiam, az a tiéd, amit megeszel, meg amit megtanulsz. És igaza volt. Ennyit kaptam. Lehetőséget a tanulásra. Optimális sejtvédelmet, a szabadgyökök elleni védelmet kéne megoldani, és ehhez szintén egy algát, a Haematococcus pluvialis mikroalgát lehet felhasználni. Ennek az a lényege, hogy hemató, azért hemató, mert azt hitték, hogy vér van benne. Ugye még a 19. században, mert amikor nincsen megfelelő körülmények közt, akkor piros színűvé válik. 40 évig képes ellenállni a nem megfelelő körülményeknek, mert a világ legerősebb antioxidánsa az asztaxantin van benne. Annyira tökéletes az asztaxantin, hogy már van mű asztaxantin is, úgyhogy meg kell nézni, hogy az asztaxantin honnan ered. Mint ahogy van mű tojás is, tudnak róla, nem? A kínaiak csinálják. Fele annyiba kerül, mint az igaz is, csak vágni kell, mint a szalámit. Ennyi. Belül sárga, kívül fehér. Az asztaxantint, most ez megint döbbenet, 550-szer erősebb az E-vitaminnál. Így itt lenne a teteje, csak hát azért van elvágva, hogy beférjen. Mint antioxidáns. Tehát mennyi diót kéne megegyek én ahhoz, hogy az asztaxantint utolérjen? Döbbenetes. És 60-szor erősebb, mint a C-vitamin. És ami még döbbenetesebb, ahhoz, hogy én kivigyek egy szabad gyököt a szervezetemből, 4 élő vitamin kell legyen bennem. Ők fognak közre egy szabad gyököt, és kiviszik. Ha csak 3 van, akkor elejtik. Úgy nem jó. Na most, ha asztaxantit használok, az két végén aktív gyökkel bír, és stabilan megköti a szabad gyököt, és úgy viszi ki a szervezetemből. Hihetetlen. Döbbenetes. Ami lényeges még, hogy átmegy a véragy gáton, és szemészeti, fülészeti, idegrendszeri betegségekben tökéletesen jól tud működni, mind gyulladáscsökkentő és antioxidatív. De a sejtek közötti kommunikációt, bizonyos molekuláknak a szállítását szintén elősegíti. A rákkeltő anyagokat hatástalanítja a fázis 1 enzimek aktiválásával, májban, tüdőben, vesében. Daganat elnyomó gént aktiválja, daganat sejtek elleni immunválaszt modulálja. Kell ez nekem? Ebben a gyönyörű 2013-as földi környezetben? Hát hogy ne kéne? Döbbenetes dolgok ezek, és rengeteg tudományos cikket, közlést néztem át, hogy ezt úgy összehozzam egy papírra. Érdekes módon nem csak a japánok, még a románok is kutatják. Bukaresti cikk is van róla, hogy mit tudnak az algák. És ez tény, mégsem ezt használjuk, hanem gyilkoljuk a sejteket. Valahogy úgy járunk el, ha léket kapott a hajón, akkor még csinálok néhány léket melléje, nem? Döbbenet. Nos, az az alga, amiről eddig beszéltem, az ebben a dobozban, az immunkapszulában benne van, és a terméktapasztalatok lenyűgözőek. Én nem hittem el. Amikor először láttam ezt a képet, azt mondtam, hogy hát van egy gyógyszer, annak van egy hatása, vagy kettő, és van 40 mellékhatása, ez így normális. De hogy néz az ki, hogy
ennyi hatása legyen, és ne legyen mellékhatása. Az számomra egy kicsit sok. Sokkolt. Engem sokkolt ez a lista, orvosként. És azt mondtam, mert akkor már ott tartottam, hogy semmi probléma, ki kell próbálni. És a gyakorlat majd igazolja. Ha úgy van, úgy van, ha nincs úgy, nincs úgy. És mondhat nekem bárki bármit, elfogadom. Mindegy, hogy professzor vagy Tejás Gyuri bácsi, nézzük, hogy a gyakorlat mit igazol. Ha igazolja, hát elárulom, nem ennyit. Háromszor ennyit igazol a gyakorlat, mint amit fel van tüntetve. Háromszor ennyit igazol a gyakorlat. Akit érdekel az algákkal kapcsolatos tapasztalat és az előadás, minden szerdán este 9-kor beírja a keresőbe azt előtte 5 perccel, hogy algadoki.hu. Feljön egy weblap, és akkor ott van egy kapcsolódás, és belép egy konferencia terembe, és akkor ott egy óra alatt én elmondom, hogy mit tudnak az algák, és utána jön a fórum, ahol kérdéseket lehet föltenni, és hát amikor már éjfél felé jár, azért már mindig a GNM-re térünk át, hogy milyen konfliktusok vannak még a problémák mögött. Mert elmondom, hogy hiába szeded egy éven át az algát, ha elválasztási konfliktusod sínen van. Akkor a pikkelysömör nem fog meggyógyulni, mert a pikkelysömör ennyi. Egy elválasztási konfliktus, ami sínen van. Ami, tehát újra eszébe juttatja a majomnak azt, hogy te igen, neked ott az a konfliktusod volt, és ezért folyamatosan bontok és építek, és bontok és építek, ezért néz úgy ki a bőröm, ahogy kinéz. Nem gyógyíthatatlan. Volt, aki csak algát szedett és meggyógyult, volt, aki szedte az algát és nem gyógyult meg. Mondtam, gyere el! Fölfedtük a konfliktust, azóta meggyógyult. Tehát azért mondom el ezeket a dolgokat, hogy senki se gondolja azt, hogy az alga meg fogja oldani a konfliktusait. Ha csupán az a probléma, hogy kell végre egy nagy takarítást csinálni a szervezetben, és helyreállítani, helyrebillenteni a biológia működését, a legtökéletesebb és legolcsóbb megoldás. A legtökéletesebb és legolcsóbb megoldás. A szklerózis multiplexes gyógyult betegeink természetesen megkapták a támogatást, hogy jól építsék vissza azt, amit lebontottak. Hát nyilvánvaló, kell a működéshez. Kaptak információs cseppet, hogy tudjanak átbillenni azon a problémán, ami számukra probléma volt. És megmondtam, hogy ne menjen orvosi rendelőbe, míg meg nem gyógyul. Majd menjen, mutassa meg magát, ha már jár. Ennyi. És tényleg így van. És tényleg így van. Én megeszem ezt a fajta algámat, csak kettő kapszulát, és nem tudok 6 óránál többet aludni. Így, kinyílik a szemem, és felkeltem. Ha este fekszek le 10-kor, akkor reggel 4-kor fönt vagyok. Ha 12-kor fekszek le, 6-kor vagyok fent. De nem igaz. Döbbenetes. Tehát az ősejtek stimulálása, ízületi gyulladások, immunrendszer, asztmás tünetek. Nyilvánvaló, ha valami allergiás asztmám van, akkor az allergének kijuttatásával meg fogom oldani az allergiás asztmát. De hogyha birtok féltési és rémületfélelmi konfliktusom van, akkor nem fogom megoldani. A minden esetben javulást fog érezni. A depressziós ember mitől fog jobb állapotba kerülni? Hát végre energetizál. Én annyit tudok az egészből, hogy a fáradékonyságot elfújja a szél. Bír mozogni, nem kell egy fél óra, míg leszáll az ágyból. Rendben jön az emésztése. Tud nyugodtan aludni. Egyszerűen jobb a közérzete. És mint mondtam, a fenilalaninnak van egy olyan hatása, hogy a jó közérzetet tudja biztosítani. És nyilván ezt nem hittem el, de jött a példa Vajdaságból. Tehát én ennyit tudnék mondani erről, illetve egy képet mutatok még be, ami a háziorvosi szakvizsga dolgozatomnak a borítóját látják. Itt alattam még szerepelt a nevem. Csak a képet hozom, ez egy orvosi szaklapból van. Lefordítom. Ez a nem inzulindependens diabetes mellitus, vagyis a kettes típusú cukorbetegség. Elhízás, magas vérnyomás, zsíranyagcserezavar, trombózis hajlam. És mi van a gyökerekre írva? Magas inzulin szint. Hát akkor, doktor úr, adjon nekem egy tablettát, ami rendezi a magas inzulin szinten, és 5 betegségből meggyógyulok. Hát nem ez lenne normális? Van tabletta, amit úgy árulnak, hogy a szöveti inzulin szintre hat, de valahogy csak nem akar hatni, mert minden cukorbeteg ezzel kezdi a tablettákkal, és folytatja az inzulinnal. Még nem láttam beteget a tablettáktól meggyógyulni.
Szóval csak azért, hogy megértsük, amikor a sejtjeink totálisan le vannak már mérgezve, és oda eljut, hogy a receptorok, a sejten lévő receptorok az inzulint képtelenek megfogni, képtelenek magukévá tenni az inzulint, ami ott van a sejt közötti térben, mi lesz? Magas inzulin szint lesz, ebből lesz a magas inzulin szint, ettől leszek egyfolytában éhes, tessék beadni az inzulint és nem enni, és ezért fogok egyfolytában zabálni és elhízni. Világos? És ha magas az inzulin szintem, akkor azt jelenti, hogy a cukrot se tudom felhasználni, mert nincs inzulinom bent a sejtekben, a cukor is ott maradt, tehát cukorbeteg leszek. És aztán már csak időkérdése, hogy a magas vérnyomásom hogy fog kialakulni, mert lezárom a víznek a kiáramlását a vesetubulusokon, és ott marad a víz a szervezetbe. Tehát minden összefügg, csak érteni kéne, hogy hogyan működünk. Amit nem ajánlok fogyasztásra, az ez a Horváth Rozi által előállított só. 30%-kal csökkentett nátrium tartalmú só. Megint ami jó, azt kikiáltják véres karb. Tudjuk a mesét a három király lányról? Az egyik mit vitt az apjának? Aranyat, a másik ezüstöt és a harmadik sót. Milyen érdekes. De ne egyenek sót. Miért? Mert akkor az elektromosság működni fog esetleg bennünk. Mert ahhoz nátriumklorid kell, nem káliumklorid. Ha a szívet le akarom állítani, akkor fölös mennyiségbe adok be káliumot, leáll a szív, meg lehet műteni. Értjük? Úgyhogy nagyon óvatosan a kálium spóroló vízhajtókkal, verospiron. Nagyon óvatosan. Mert azért az a víz azért marad bennem, mert nagyon magányosnak érzem magam. Ezt hívjuk szívelégtelenségnek. Tudtommal én a kiválasztó rendszeremmel pisilek, nem a szívemmel. Vagy nem így van? Csak nem tudom, de tényleg, hát az embernek fel kell tenni kérdéseket, és nem kell mindent elfogadni készpénzként. Tényleg, senki ne higgyen el nekem semmit. Nézem utána. 12 éve ezt csinálom, és annak adom át egy eszenciáját, a legfontosabb gondolatokat, hogy indítsak el valamit. Mert csak akkor lesz valami másképpen, ha holnap másképp fogok táplálkozni, és másképp fogok gondolkodni. Ha holnap is ugyanígy eszek, ugyanígy gondolkodok, minden marad a régi. Ez a változásnak a lényege. A tiszta konyhasót a Himalája sóba találjuk meg. Annak is van asztralitás, az élő, és 97%-ban van nátriumkloridben, és 3%-ban káliumklorid. Érdekes a ringerlaktát, amit bekötnek nekem a mentőbe, hogy életbe tartsanak, pont ilyen összetételű. Nem érdekes? De talán, ha jól tudom, izének, Norbinak van már 50%-os sója. Ha, igen, 50% káliumkloridos. Hát tegye meg ő. A tengeri sóról azért nem mondok semmit, mert nem tudom, hogy mi van benne. Bármi kerülhet bele. Bármi. Parajdi sóval az a helyzet, hogy közel-keleti barátaink megvették a bányát. Úgyhogy innentől kezdve olyan lehet Parajdon venni sót attól, aki a sóbányában van. Kicsit szürke, de tökéletes. Én ezen nőttem föl. Parajdi són nőttem föl. És mikor átjöttem Magyarországra, csak azt éreztem, hogy a sónak nincs íze. Nem lehetett tudni, hogy mennyi sót kell beletenni a levesbe. Ez döbbenetes. Igen. Úgyhogy tessen egy Himalája sót venni, mert olcsóbb. Kevesebbet kell belőle használni, és egészséges. Az emberek elkezdték a patikából a vegytiszta nátriumkloridot vásárolni, és az országos tiszti főgyógyszerész ezt megtiltotta. Na, azt én is vettem egyszer egy őrültnek. Úgyhogy el kell gondolkodni, de az annak nincs élősége. Az vegytiszta, nátriumklorid, de nem olyan, mint a Himalája só. Na, teljes kiörlésű lisztről beszéltem, mikrohullámú sütő. Nem is kell megmondani, úgy is tudom, hogy van, nekem nincs. Szóval, amikor a beteghez elmentem, mondtam, hogy adja nekem a mikróját, mert bármit beletesz, azt megöli. A vizet megölöm a mikróban. Volt, aki nem hitte, nagyon imádta a mikróját, de azért megcsinálta a kísérletet. Felmelegítette a vizet a mikróban, majd lehűtve,
mindig ugyanazt a virágot locsolta vele. Mellette egy másik virágot, ugyanazt a fajtát locsolt rendes vízzel. Eredmény? A mikrózott vízzel locsolt virág elpusztult. Ennyi. Úgyhogy tessenek a mikrót használni, hát ez lesz. Én nem tudom senkit, nem használjuk, nem a fenét nem. A gyereknek az, a pont beállítom, és akkor az pont jól lesz. Nem lesz sem meleg, se hideg. Tökéletes, döglött táplálékot adok a gyereknek. És csodálkozok, hogy annyiféle allergiája, meg gyomorbaja, meg mindene van. Napi élelmiszerünk 50%-a nyers, élő élelem kéne legyen. A 100%-a az kéne legyen élő élelem, de legalább az 50. Aztán a rendszeres napi mozgás az csodákat tud tenni. Semmilyen protokoll nem írja elő, hogy a gyógyításnak ez a három lába volna. Az én protokollom az, hogy fizikai, testi szinten kéne tisztítást, táplálást és védelmet csinálni, ezért fogyasztom az algát. A protokoll második része, hogy biológiai szinten a túlélő programokat felismerjem és megoldjam. Mondok két megoldási kulcsot. Mind a kettőt tetszenek ismerni, csak nem alkalmazzák. Egy, szeresd fele barátodat, mint önmagadat. Ismerős? Hol kezdődik a dolog? Önmagamnál. A másik, nem újjék el nap a te haragoddal. Ha én ma este lezártam az összes kellemetlenséget, ami ma velem történt, és azt mondtam, hogy meg sem történt, le van sajnálva, nincs jelentősége, csak megkeresem, hogy esetleg mit kellett volna abból megtanulnom, akkor nem fogom a biológiai programjaimat átvinni a következő napra. Értjük? De ha ezt nem tudatosítom, hogy ma kivert át, milyen megrázó élményem volt, akkor annyi. Energetikai információs szinten az információs mező rendezése. Nem tudom eléggé aláhúzni, hangsúlyozni, kiemelni. De amikor a kollégámnak a fia a mély kómából egy hét után kijött, akkor mindenki csak úgy nézett egyet. Mert mikor bementünk bemérni a fiút, akkor éppen Pilisjében volt tábor 8 napig, akkor történt a baleset, a srác biciklivel elesett, agyalapi vérzéssel, megműtötték és mély kómába esett. És amikor az ügyeletvezetőnek mondtam, hogy mit szeretnénk csinálni, azt mondta, felőlem itt danolhatok, 1000-ből egy, ha élve kimegy. Egy hét múlva a fiú felébredt. Sőt, vigilkómából, éberkómából ébredt föl, 20 hónap után Dunaszerdahelyen egy gyönyörű szőke hölgy, aki autóbaleset miatt esett ebbe az éber kómába, még a fél oldal össze volt törve, még hiányzott egy koponyacsont a bőre alól, így nyitott szájjal nézte a mennyezetet. 20 hónapja az anyja asszisztensnőként mindent elkövetett, masszőr járt hozzá, gyógytornász járt hozzá, tényleg el volt látva, semmi felfekvés. Elkezdte kapni az infócseppeket, és a harmadik hónapban kezdett írni szlovákul, németül, meg magyarul, egy mondaton belül váltotta a szavakat, és a negyedik hónapban meg leszállt az ágyról. Ez tavaly történt, az idén volt az esküvője. Szóval csak ennyit mondok az információs kezelésről, 21. századi. És hogyha halogatom a döntést, mert van bennem listasság, meg elszigeteltség, mondtam, ha semmi nem változtatok, akkor minden úgy marad, ha viszont van bennem bátorság, bizalom, akkor lesz áttörés, küzdelem, és lesz újjászületés. Senki nem gurította előttem a vörös bársonyszőnyeget, és közben nem szólt a nemzeti himnusz, és mondták, hogy Karesz, erre gyere. Nem. Én elmondom, hogy rengeteg küzdelem, és rengeteg tanulás áll mögötte, 12 éve nincs televízió, mert ha lenne, nem tartanék itt. Különben is a tévéből csak a napi félelmet kapom meg, arra meg nincs szükségem. Szóval én megköszönöm a figyelmet.